Hát szeretettel köszöntök mindenkit a Haladó Podcast stúdiójában, ahol egy olyan vendéget látok most vendégül, ez milyen hülyén hangzik már, vendéget látok vendégül. Olyan vendégem van, aki nagyon sokan kértétek. Ez nem duma, mindig elmondom, nyugodtan vissza lehet nézni a komment szekcióba, hogy a vendégeimet hányan szeretétek volna, hogyha így mikrofon végre kapom. De még mielőtt bemutatnám őt, és jön egy kis szolgálati közlemény, mindig el szoktam mondani nektek, hogy sokan követitek a csatornát, hál' Istennek, most a legutóbbi adásban ugye Sipos Gábor volt a vendégem, és hát nagyon szépen alakul a feliratkozó szám, de még mindig nem vagyok elégedett, mert még mindig kétszer annyian nézitek meg úgy ezeket a podcast adásokat, hogy nem vagytok feliratkozva, ami nektek csak egy mozdulat, meg kell nyomni ezt a feliratkozás gombot, több helyen el fogom rejteni majd a videóban is, hogy ne feledkezzetek meg erről. Illetve, hogyha szeretnétek támogatni a csatornámat, hogyha szeretnétek, hogy minél jobb eszközökkel tudjak dolgozni, ne úgy járjak, mint múltkor, hogy Sipi lebontotta nekem a mikrofonálványomat, és hát nyilván, hogy lehetne ezt még sokkal jobban csinálni. Én igyekszem, de egyedül vagyok, tehát kérdeztétek azt is, hogy miért van rajtam fejhallgató, a vendégeimben pedig nincsen. Elmondom azt is, hogy azért, mert ketten vagyunk a stúdióba, a vendégem, aki válaszol a kérdéseimre, és én, aki egymagam vagyok, operatőr, világosító, hangmérnök, minden is, próbálom meg kezelni ezt a 3-4 kamerát, mikor mennyivel dolgozom, ami azért nem egyszerű munka. Bele szoktam néha szaladni én is ugye a hülyeségbe meg a bakikba. Úgyhogy ha szeretnétek, hogy legyen egy olyan profi podcast csatorna, ahol van mondjuk külön egy ember, aki ezeket a technikákat kezeli, és nekem tényleg csak a vendégemre kell figyelni, akkor támogasd a csatornámat, akár egy szuper köszönet gombbal, beteszem ide, hogy hogyan lehet azt megnyomni, illetve van 2 lehetőség, ahol egy Patreon, illetve egy ilyen Buy Me a Coffee nevű oldalon lehet engem meghívni egy kávéra, vagy egy pofa sörre, legalábbis annak az egyenértékű támogatást is nagyon szépen köszönök, de dolgozok majd azon is, hogy legyen valami csatornatagság, akkor viszont ilyen exkluzív tartalmakkal kell majd érkeznem. Hát ennyi a szolgálati közlemények, és még a legfontosabb, hogy megköszönjem a Twire fotostúdiónak a lehetőséget, hogy ismét elkészítettem ezt a podcast adást. Úgyhogy ennyi kis szolgálati közlemény után akkor hadd mutassam be nektek a mai vendégemet, hát Szabó Bencét, akit nagyon sokan kértetek. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásomat. Én is köszöntök mindenkit, és köszönöm a meghívást. Ebben a székben most már a magyar horgásport prominens személyiségei közül nagyon sokan ültek, úgyhogy titkon bíztam benne, hogy egyszer én is sorra kerülök, és örülök, hogy ez most eljött, úgyhogy örülök, hogy itt lehetek. Hát is te egy rutinos podcastes vagy, mert ugye a parti arcokban, a srácoknál már többször mondhatni, hogy ott állandó vendég vagy. Megnéztem is azokat a beszélgetéseket, hogy miről beszélgettetek. Nem mondom, hogy nem biztos, hogy érintünk olyan témát is, de igyekszem olyanokról beszélgetni veled, amivel ott nem beszélgettetek. Jó van, én állok rendelkezésedre. Akkor vágjunk is bele a dolog közepébe. Ugye mindenkivel azzal szoktam kezdeni a beszélgetést, hogy hogyan váltál te először is horgásszá, majd később pedig hogyan jött a versenyhorgász az életedbe, vagy a versenyhorgászás az életedben. A horgászat az teljesen hagyományos sztori igazából, apa-fiú kapcsolat eredményeként került be az életembe. Apukám horgászott egészen fiatalkora óta, haverjaival, az ő apukája nem horgászott, tehát az én nagypapám nem volt pecás, a baráti társaságával kezdte ő a horgászatot, és ő vitt be engem is. Nem nagyon kellett győzködni az elmondása alapján, tehát egészen fiatal koromtól kezdve nagyon szívesen mentem vele. Alattyánon, úgy alattyáni származású vagyok, Alattyánon élnek a szüleim még mindig, meg szerintem ott is fognak megöregedni, és az alattyáni kiserdő holtágra jártunk kezdetben pecázni. Nekem ugye eleinte gyermek, aztán ugye ifjúsági engedélyem volt, és innen vannak az első emlékeim. Én is alapvetően spicbottal tanultam meg horgászni, de ilyen jellegű horgászatról nem rendelkezek emlékekkel, tehát nekem ami ilyen régi horgászós emlékem megvan, az már fenekező technikához kötődik, még akkor is, hogyha ez ugye nem volt megengedett akkoriban a gyermek, sőt még lehet, hogy ez ifik számára sem, de a gyermekeknek biztos nem. Itt fogtam az első pontyomat önállóan, arra a mai napig emlékszem, tehát azt biztos nem fogom elfelejteni soha, és úgy itt kezdődött igazából az én horgász pályafutásom. Aztán igazából ugye ilyen családi hobbi volt ez nekünk, a keresztapukámék is horgáztak, és előfordult, hogy hétvégente elmentünk egy-egy ilyen komolyabb tóra, ahol azért lehetett szebb halakat is fogni. Szomszédfaluban van az Eldorado horgásztó, oda jártunk sokszor például afrikai harcsázni,
az ugye gyerekfejjel hatalmas élmény volt, ilyen part közelből. Az Jászkísér, ha jól... Jászterek, de Jászkísér is közel van egyébként, de Jászterek határában van. És akkor ott afrikai harcsásztam például, az nyilván olyan élményt adott, amit korábban mondjuk a pontyfogás az nem, meg hát nem is az volt, mint most, hogyha kimentünk horgászni, akkor igazából 10 kapásnál szomorúan jöttünk haza, mert miért nem volt 20, hanem hogyha volt egy, akkor annak ugye nagyon tudtunk örülni. Ezt azért időnként így érdemes lenne szerintem ma is átgondolni, hogy mi az, aminek örülünk, és mi az, aminek nem. Aztán ezek a harcsák ugye húztak, mint az állat. Az is előfordult egyszer, hogy apa tanított dobni, ott az Eldorado tavon a túlpart elé kell horgászni, van egy nádas, meg van egy nagy fűzfa a közepén, ugye nyilván az a legjobb hely a tavon, és akkor gyakoroltuk a dobást, tehát még szerintem ilyen 5-6 éves lehettem, vagy 7, nagyon kiskoromban volt ez, és akkor apának a szomszédálláson bevitte a botját a harcsa a vízbe, erre is emlékszem, és akkor jött Dobos Pista bácsi, ő volt a tógazda, Isten nyugosztalja. Pista Mix megalkotója, így van. A marketing guru. Így van, pontosan. És akkor ő levetközött, aztán besétált érte, mert akkor láttam, hogy nem is mély ez a tó, mert kisgatyáig ért neki a víz, aztán úgy ment bevitte a tó közepéig a hal, tehát oda-oda úgy sok emlék köt. Aztán egyébként a későbbiekben is volt szerepe az Eldorado tónak, meg Pista bácsinak a karrieremben, de lehet, hogy erről majd beszélünk még később. Úgyhogy a horgászat az igazából így indult nálam. Ez ugye abszolút fenekező horgászat volt, és amikor már átléptem az ifi kategóriába, akkor kaptam meg az első 2 féderbotomat apától. Ilyen 13-4 éves lehettem, addig ezekkel a klasszikus üvegvégű, vagy sárgavégű üvegszálas botokkal, meg teleszkópos botokkal pecáztunk, és akkor egyszer kaptam 2 féderbotot, onnantól kezdve pedig gyakorlatilag nem is vettem a kezembe mást mind a mai napig, kis túlzással, úgyhogy maga a peca az így indult. Honnan jött a e-mail címed, mert abban van egy ilyen Benkár Boily, vagy valami. Tehát az mindig, amikor küldök neked e-mailt, mindig nézem, hogy ez a Boily, ez honnan a bánatból került a Bencének a e-mail címébe. Hát igazából ez is elég régi sztori. Nem tudom, mikor csináltam ezt a Gmail fiókot, de hát most vagyok már lassan 30 éves, szerintem 15 éve legalább megvan, tehát nekem ez volt az első e-mail címem, és onnan jön, hogy egészen fiatalon elkezdtem foglalkozni saját csalik készítésével. Nagyon tetszettek a Kovács Zolinak, az SBS tulajdonosának a Boily készítő videói, és igazából éreztem indítatást, hogy ezt én is szeretném csinálni, és tök jó lenne ilyennel foglalkozni. Aztán apa is támogatott ebben, először csináltunk együtt ilyen 16 millis, hát szerintem 2-3 összetevőből álló boilikat, amikkel Jászkísérre mentünk el horgászni egyszer, ha már ugye szóba került Jászkísér, és nagyon sok halat fogtunk, pedig azok nagyon rossz csalik voltak, tehát hogy biztos, hogy kinevetném ma, hogyha látnám ilyen szétrepedezett, gumis, nulla beltartalommal, vaníliás cukorral, meg nem tudom, fahéj aromával, de ez egy akkora élmény volt, hogy így a saját fogtunk halat, hogy utána ezt én még szerettem volna sokszor átélni. És akkor elkezdtem ezzel foglalkozni aktívan, nagyon sok zseppénzemet beleöltem, vettem a különféle halliszteket, akkor volt ilyen szintén SBS termék, Gold Treasure folyadék, ebből lehetett oldódó csalit csinálni. Igen. Nem tudom hány literrel elhasználtam belőle, pedig rohadt drága volt. Úgyhogy igen, és akkor nyilván ezt annyira tovább gondoltam, hogy akkor majd én ebből biztosan meg is fogok élni, meg minden, és kitaláltam hozzá egy márkanevet, ez lett a Bencarp, Bence és Kárp, annyira azért nem egy agysebészet, meg lehet, hogy vannak ettől azért fancybb nevek a horgásportban, és ebből lett a Benkár Boily. Volt egy ilyen rajzfilm is, szerintem a kisfiam még nézte, ez a Benten, talán azt hiszem. Benten volt, igen, én is láttam. Ja. Igen, az ott Gold Treasure, az még talán kukoricatej volt, nem? Ha emlékeim, szerintem később kiderült valami olyasmi. Valami olyasmi, igen. De jártál is ilyen nagyobb túrákra, mert így a boilizásból azt gondolná az ember, hogy ez nem egy rapid peca, mint egy féderezés, hanem több napra, vagy akár egy hétre is kiülni. Ilyenekre is jártál, vagy te ezt a rapid boilizást tűzted ki célul? Abszolút a rapid boilizás, tehát amikor először csináltunk csalit, akkor ahhoz 16-os boily rollert vásároltunk, de hát a 16-os golyó az a legkisebb talán, amivel így boiliznak. Hát, amúgy lehet, hogy akkoriban még az volt a legkisebb, vagy legalábbis ahonnan rendeltük a rollert, ott lehet, hogy ez volt a legkisebb, de szerintem a második vagy harmadik ilyen gyártós alkalomra már szereztem be kisebbet, 10-eset,
talán az volt akkor a legkisebb, meg lehet, hogy most sincs egyébként ezekből a klasszikus kézi rollerekből kisebb, és onnantól kezdve már 10-es méretbe csináltuk, mert a féderhorgászat volt abszolút a cél, meg én azt nem akartam elengedni, tehát maga a nagy pontyozás, meg ezek a több napos, egyhetes túrák, ezek nem vonzottak egyáltalán, mind a mai napig nem vonzanak egyébként, hanem ez a rapid peca, és lett hozzá akkor 10-es görgő, azzal már szerintem, tehát ma is nagyon sok 10 millis csalit használunk, úgyhogy főleg ugye akkoriban, most ez ilyen 10 éve volt már, akkoriban még a féderhorgászathoz sem ezek a mikrocsalik dívtak, hanem ezek a 10-es, 12-es, 14-es miniboilik, úgyhogy onnantól kezdve 10-eseket csináltam, és gyakorlatilag nem is horgáztam mással, tehát ezt tényleg erre nagyon büszke vagyok, hogy nekem ott az első komolyabb hobbi sikereim, szép halaim, illetve aztán az első pár év versenyhorgászata az 100%-ban a saját magam által készített csalikkal zajlott, úgyhogy nem tudom, hogy lesz-e még ennek haszna majd a későbbiekben. E-mail cím megmarad. Az e-mail cím az megvan, igen. Igen. És akkor, hogy visszacsatoljak a Pista bácsira, illetve a Pista Mixre, lehet, hogy van a hallgatók között olyan, aki emlékszik arra, hogy a Pista Mix márkanéven belül ugye nem csak etetőanyag volt, hanem csalik is, és volt igen. DK2, igen. valami ilyesmi. Az mi a bánat? Na, azt én készítettem, kérlek szépen. Tehát volt ilyen DK2X vagy DK2 zöld színű miniboili, süllyedő meg lebegő, és azt én készítettem. Ha semmi más ír, akkor már ezért megért ez a podcast csatorna, mert annak idején a horgászboltomban, ahova bejártam sokszor Cséhez, ott is volt Pista Mix, és volt ez a csal, és akkor ott agyaltunk, hogy mondom, mondja már meg nekem valaki, hogy mi a bánat. De mit jelent akkor ez a DK? Minek a mozaik szónak a rövidítése? Dobos kutyulta kétszer. DK2X. Az anyám úristenit. Dobos kutyultak. Úgyhogy te csináltad a csalit. Igen, azt én csináltam. Nyilván ez ilyen tök jó kapcsolat volt, mert ott laktunk 5 kilométerre egymástól, mondta Pista bácsi, hogy kell csali, én mondtam rá egy árat, nyilván ez neki, meg hát mai szemmel nézve apró pénz volt, nem is tudom, talán szemenként egyeztünk meg abba, hogy akkor milyen áron szállítom, és ilyen 1 kiló boili került, vagy 1 kiló boiliért kaptam olyan 8-10 ezer forintot, és utána azt eladta ilyen 10-15 szemenként. Tehát ez mind a kettőnek jó volt, nekem volt egy kis zseppénzem, de neki volt a legjobb persze. Úgyhogy... Abból indulok ki, hogy ugye az elhíresült videó, amire én mondtam, hogy a marketing guru, az ugye az volt, amikor az öreg kipakolt egy csomó aromát, meg mindenféle gyártónak a cuccát az asztalra, és akkor így nagy lendülettel egy kukába belesöpörte az egészet, és mondta, hogy ez mind hülyeség, mert nem kell hozzá semmi más, csak a hungarócell, és akkor elvett egy hungarócell táblát, amivel kitört egy kis darabot, és ezzel a hungarócellel csalizba kezdte el ott elfogni a pontyokat, és akkor erről beszélt akkor mindenki, és hát hihetetlen volt, hogy hát idős volt már akkor is Pista bácsi, de tehát, hogy azért kicsit olyan volt nekem, mint a műszi annak idején, nem tudom, emlékszel rá, mert nagyon fiat, mindig elfelejtem, hogy volt egy olyan reklám, az volt az első nagy reklámhack Magyarországon, amikor még ez a klasszikus reklámok voltak, hogy volt egy kopasz csávó, azt hiszem, hogy kalapba, bejött, és csak ennyit csinált, hogy műszi. Semmi nem volt. Ennyi volt a reklám, hogy műszi. És nem hangzott ez, azt hiszem, hogy műszeripari valami ilyesminek volt a reklámja, mint kiderült végül, de senki nem tudta, hogy mi az, és akkor mindenki erről beszélt az újságban, erről cikkeztek a rádiókban, erről beszélgettek, hogy mi az Isten lehet az a műszi. És mire elmondták, hogy mi ez a műszi, addigra már úgy be volt vezetve, ez ugyanúgy, mint a hagyományos mosópor a Kapkodori bácsinak. A szenzációs volt az öreg, hogy ilyeneket kitalált, tehát Pista bácsi is ilyesmire hajazott. Korszakalkotó. Az biztos. Igen, ez a legjobb szó, hogy korszakalkotó volt. Ugye mondtad, hogy nem vagy még 30 éves, de már lassan már most belecsúszol. Közelítesz hozzá, ebbe az évbe betöltöd a 30-at, tehát ugye nagyon fiatal vagy te is. Talán Bakó Peti volt, aki még nálad is fiatalabbként volt itt nálam vendégként. És hát ugye elismerésre méltó már az eredmény, amit már te elértél. Tehát én azt mondom, hogy én már boldog lennék így 54 évesen, hogyha ennyi eredmény lenne a hátam mögött. Fogunk erről is beszélgetni, de még egy kicsit visszamegyünk a Kis Szabó Bencéhez, aki azért nem csak horgászott, hanem jól tudom, hanem kergetted a labdát is. Kergettem. Utol is érted? Néha utolértem, igen. Tehát te focisztál, ha jól tudom, ugye? Komolyabb szinten focisztál, vagy csak ilyen hobbi szinten otthon? Nem, hát figyelj, egészen komolyan, amennyire vidéken, ott ugye Alattyán
annyira vidék, hogy ott nem is lehetett még olyan komolyan sem, mint ahogy én csináltam. Komolyan fociztam, második osztályos koromban kezdtem el így egyesületi szinten, Jászberényben. Jászberényben jártam már általános iskolába, illetve utána gimnáziumba is, és ott egy nagyon nagymúltú egyesület színeiben, a Jászberényi Sportegyesület színeiben kezdtem mindezt. Amikor én ott fociztam, akkor ünnepelte valahogy az egyesület a 100. évfordulóját, tehát tényleg egy nagyon nagymúltú klubról beszélünk. Ott kezdtem el, nyilván előtte is fociztam, tehát ez a horgászattal még jobban is szerettem egyébként focizni, mint horgászni. Tehát kiskoromban, amikor hazaértünk oviból vagy iskolából, akkor az első dolog az volt, hogy akkor felöltöztem focistának, és gyerünk, aztán apa csinált kapukat, tehát ez ilyen nagyon központi elem volt akkoriban, meg egyébként most is az, tehát a focit azt most is imádom. De űzöd is, vagy csak nézed most már? Hát hobbi szinten, most már csak ilyen kis pályásba. Pető Gabival, Sisa Józsival szoktunk így focizgatni. Ez egy ilyen dream team, legendás. Ja, majd erről még egyébként beszéltünk a későbbiekben, mert a horgászattal is összejött ez a foci. Aha. De mindig inkább elmondom most, a tavalyi klubcsapat metódóbén Szegeden volt egy Promix Energofis futballmérkőzés. Ezt nem tudom, ki is posztoltuk egyébként utána, egy fénykép erejéig, lehet, hogy láttad, lehet, hogy nem. Nem láttam. De volt a Józsi, az abszolút van, hát ismered, nem kell bemutatni. Egy igazi futballbolond. Aztán kitalálta, hogy mivel a Promixeseknél is fociznak többen, illetve nálunk is. Tóth Bálint, ő biztosan tudom, hogy ő is focizik, ugye? Igen, Bálint a Blasz 1-be játszik egyébként, a nagypályás bajnokságban. Dusi, ő azt hiszem, hogy MB2-be futszálozik, és akkor a Hepp Krisztián is hasonló, Happy, igen, meg Danika is focizott, vagy focizik, Megyeri Norbi is, náluk tényleg mindenki, tehát ők lehetnének egy kispályás csapat is, úgyhogy a horgászat mellett másba is ők voltak a Real Madrid akkor. Igen. Nálunk meg ugye Józsi volt, Pető Gabi, meg én, meg még a Kispeti és Sudár Geri csatlakozott hozzánk, aztán rendeztünk egy 3-3 elleni kispályás meccset. Az volt az OB fénypontja, ugye mind a két csapatnak nagyon rosszul sikerült egyébként a verseny, de ez rohadt jó volt, és már idén torna szerveződik, úgyhogy nem csak egy meccs lesz, hanem több is. A metódóbira? Igen. Akkor mindenképpen kell szerintem mentő egységet oda rendelnöm, mert valaki tuti le fog sérülni, mert ennek mindig az a vége, hogy valaki... Rendben van a pakliba, de vigyáztunk egymásra. Na mindegy, tehát a foci az így mind a mai napig megvan. Nyerte, most már akkor áruljuk el azt is, hogy ki nyerte ezt a derbit. A posztban nem írtuk ki, de mi nyertük egyébként. Tudtuk, hogy most figyelj, gyerekek, mindenki, nem hozzám képest is egyébként, de hát Józsihoz meg Gabihoz képest főleg. Az első gólt mi rúgjuk, akkor nem lehet baj. Utána kivédekezzük, meg kontrázunk, és mi rúgtuk az elsőt, és nem lett baj. Józsi kicsit olyan, mint ha már foci, akkor most beszélünk egy kicsit fociról is, hát azért horgász podcast, de ugye nem csak horgászatról szól, belefér. Nálunk a faluban annak idején volt egy Zil nevű hátvéd, úgy emlékszem, hogy hátvéd poszton játszott, meg nem mondom az igazi nevét a srácnak, ez volt a beceneve, hogy Zil. Fiatalok nem biztos, hogy tudják, te tudod, hogy mi az a Zil? Te se tudod, hogy mi az az. Nem baj az, akkor elmondom. A Zil az egy teherautó, akkor szovjet teherautó márka volt, egy ilyen csőrös teherautó, és azzal hordták ugye a nagyon nehéz árukat akkoriban, és az Zilt azért hívták Zilnek, mert az Zil az arról volt híres, hogy az mindenhol átment. Tehát az a falon keresztül, erdőn, az mindenhol elment, és akkoriban még úgy voltak a falusi meccsek, hogy amikor ezek az emberek dolgoztak, és néha a munkából jöttek, és pont aratás volt, és nem lehetett elkezdeni a meccset, mert az Zil még oda volt az aratásba, és meg kellett várni az Zilt, és akkor az Zil rohant, már menet közben rohányta le magáról a ruhát, és úgy ment be focizni csak. Tehát, hogy más volt a lelkesedés akkoriban, az mint a mai időkben. Nekem a fociról mindig ez a Zil jut az eszembe, de nem tudom már, hogy hívták az igazi nevét. Jó, hát akkor a Pecával megvagyunk azzal is, hogy kiderítettük róla, hogy azért futballoztál is, vagy futballozol is, szeretsz futballozni. Maga a versenyhorgászathoz hogyan kanyarodott be a te életedbe? Igazából ez is talán egy apukámnak köszönhetően jött be. Ahogy említettem, hogy ilyen 13-4-5 éves koromban megkaptam az első 2 féderbotomat, és utána eljárogattunk már lakóhelyünktől távolabbra is. Azért akkoriban még nem úgy ment ez, hogy beültünk az autóba, és ha 200 km, akkor annyi, hanem azért ott a környékbeli tavakat látogattuk, és aznap, amikor megkaptam a 2 féderbotomat, egyébként pont edzésre jött értem apa, és onnan mentünk ki Tóth Lacihoz a horgászboltba. Azon a hétvégén elmentünk Maconkára,
amiről előtte már rengeteget olvastam a Sikeres Sporthorgászban, meg a Magyar Horgászban, meg mindegyik horgászújságban, meg nyilván mindet megvettem minden hónapban, és ott volt az első ilyen komolyabb horgász túránk, ez egy ott alvós ilyen egész hétvégés peca volt. Talán 2 pontyot fogtunk, úgyhogy nem volt valami emlékezetes egyébként, de utána így nyitottabbá vált ő is arra, hogy eljárogassunk, és mondjuk havonta egyszer elmentünk egy kicsit távolabbra, eljutottunk például a bázishorgásztóra, az is egy ilyen ikonikus... Az is a Pest mellett. Igen, az a bázis mellett, igen. mellett. Az is egy ilyen annyira jó peca volt, hogy a korábbi tapasztalatainkhoz képest felfoghatatlan mennyiségű halat fogtunk, ami azt jelenti, hogy ketten együtt, 2 bottal egész nap mondjuk 25 darab pontyot, de hogy ez akkora peca volt nekünk, hogy ezt utána ugye szerettük volna még átélni sokszor, és hát így jött a versenyzés is, hogy mi lenne, hogyha egyszer elmennénk egy versenyre. És volt a haltartó horgászportál, te szerintem biztos emlékszel rá. Azt én mindig bújtam, meg nyilván a Haldorádót is, meg a Minden, ami Féder, Szekeres Tibinek olvastam a cikkeit sokat, és ezen a haltartón nagyon sok verseny, nagyon sok, hát akkoriban sok. Igen, akkoriban, tehát nem a mai viszonyokhoz képest, de akkoriban nagyon sok verseny volt feltöltve, illetve szervezték ott a srácok, és hát valami oknál fogva úgy döntöttünk, hogy elmegyünk egyre, páros verseny volt, Nagyvenyimben, azt se tudtuk, hogy merre keressük a térképen, legalábbis én nyilván apa tudta, mert ő kamionozik, 30 éve, úgyhogy ő tudta, de én soha nem hallottam még a tóról, beneveztünk, az lesz, ami lesz. 12 órás páros verseny volt, reggel 8-tól este 8-ig, tök ismeretlen ilyen egyesületi tavon, amit megtelepítettek előtte valamivel. A Halastó egyébként termelőt az Molnár, már nem emlékszem a nick nevére a srácnak. Kredenc talán voltatok? Igen. Az egy nevelőtó volt, az egy Halastó volt eredetileg. Na mondjuk ezt én nem is tudtam, látod, hogy akkor így helyre került ez a dolog is, de a Kredenc szervezte szerintem a versenyt. Aztán beneveztünk, lesz, ami lesz. Tele is volt egyébként az egész tó, Real Madrid team volt a nevünk, ezzel elárultam, hogy a labdarúgáson belül merre húz a reálosokat, vagy a barszásokat elvesztettem. Sajnos. Követők száma az most megcsappan. Lehet, nem baj. Aztán elmentünk, és úgy alakult a dolog, hogy sikerült kihúzni a tó legjobb helyét. A Halőrházzal szembe egy ilyen pici földnyúlvány melletti, nem tudom, helyet, akkor is mondták ott reggel, hogy hát ez itt milyen rohadt jó lesz, egész nap szembe fújt a szél, oda tolta nekünk a halat, így van, és akkor a 12 órás versenyen fogtunk, azt hiszem, hogy 50 kilót, vagy 51-et, ami ilyen 2 kilós pontyokból mondjuk 20-25 darab, tehát azért nem egy olyan elképesztő nagy horgászati 12 óra alatt, ráadásul 4 bottal, azt hiszem, de jó volt, jó élmény volt, másodikok lettünk a szektorba, kaptunk érte egy ekkora kupát, ez így mind a mai napig megvan, meg így mindig jó emlék így ránézni, meg egy Shimano Alivio orsót, mind a ketten, tehát tök jó élményekkel mentünk haza. Ott volt egyébként anyukám és a hugom is, tehát ilyen igazi családi program volt, és akkor utána ez így beépült nem a mindennapok közé, de kezdetben ilyen havi egyszer mentünk el, aztán következő évben már volt, hogy havi 2-szer, ez mindig ilyen box meccs volt otthon, hogy akkor mehetünk, nem mehetünk, meg még akkor ugye a focival is össze kellett hozni, mert... Hány éves voltál, akkor már 18 elmúltál, vagy még 18 alatt? Nem, még 18 alatt, ez 2011. Akkor még mindig kellett a szülőknek. Igen, persze, 2011-16 éves voltam, de 16 évesen indultam az első horgászversenyemen, azért ma, akik elkezdik a versenysportot, azért általában jóval előbb teszik mindezt, főleg hát mondjuk úszós kategóriában azért mindenképpen, igen. A metódban ezért ez nem. Ott nem feltétlen, igen. Aztán ez volt az első, azt hiszem, hogy valamikor ez augusztusban volt, vagy szeptemberben, abban az évben nem mentünk már még egyre, a következő versenyre, a következő nyári szünetig kellett várni, akkor pedig a Raptóra mentünk, ez ott van ugye Heves mellett, szerintem voltál te is. Volt. A Halász Zoli szervezésében Energofish 24 órás páros horgászverseny, ez volt a második, és ide nem apával mentem, hanem apának az egyik legjobb gyerekkori barátjával, Farkas Imrével, és itt is kiúztuk a legjobb helyet. A Friskotráson bal oldalt, az mindenki tudta, hogy aki odahúz, az nagy halas, igen, az nagy halas pálya, meg minden. És akkor ez a verseny volt igazából a forduló, vagy ami már ilyen visszafordíthatatlanul belelökött ebbe a versenyzésbe, mert itt a 24 óra alatt megfogtam 3-szor a legnagyobb pontyomat, tehát 3-szor döntöttem meg a saját pontrekordomat, először valami 9 valami, utána 11 és 14
66 volt azt hiszem a végső, meg is nyertük a versenyt, majdnem 200 kilót fogtunk, tehát ez ilyen szintén akkori fejjel felfoghatatlanul nagy élmény volt a saját csaliaimmal, amiket ugye én gyártottam, és akkor a verseny végén, amikor kiszólítottak minket, akkor ezt se fogom soha elfelejteni, hogy mi nyertük a versenyt, ugye átadták a díjat, bojliságyat, meg mindenféle dolgot, Imre a párom így szót kért, és akkor mondta, hogy ezt az eredményt, illetve az összes halat ennek a gyereknek a csaliaival fogtuk, és hogy szeretnek érni nekem így még egy tapsot, mert hogy ez milyen jó dolog, hogy én csináltam a csalikat, amivel halakat fogtuk, úgyhogy ez akkora élmény csomag volt, hogy ebből már úgy nem volt visszaút. Hát csoda, hogy nincsen egyébként akkor saját csali márkád, vagy az energós csalikba ott azért kiéled ezt a csali fejlesztési vágyadat? Egyébként nagyjából igen, tehát szerintem sokat hozzá tudtam tenni az elmúlt években ehhez a dologhoz, aztán ugye ki tudja, hogy mit hoz a jövő, de azért ki tudom használni azokat a dolgokat, amiket akkoriban tapasztaltam. Érdekes, hogy ugye te fiatalkorod ellenére és a sikereid ellenére én azt láttam, amióta én figyelemmel kísérem a pályafutásodat, hogy körülötted úgy nem voltak neves versenyhorgászok, nem volt körülötted világbajnok horgász, még azt kell, hogy mondjam, még igazából a klubba se, ahova végül is bekerültél, tehát ott se volt, te lettél igazából ez, hogy kitől tudtál tanulni az alapokat, vagy ilyen autodidakta módon szerezted meg ezeket a versenytapasztalatokat, mert horgásztapasztalatot el lehet tanulni sokféleképpen, de én azt gondolom, hogy igazi versenytapasztalathoz ahhoz kell egy mentor. Neked volt ilyen mentorod? Nem. Egyébként, tehát olyasmi, mint mondjuk, nem tudom, Bakó Petinek, Walter Tamás, vagy Ilyenre gondolom. Nem, ilyesmi nem volt. Igazából nekem annyira a szenvedélyemmé vált ez az egész, hogy mindent, szabadidőmet, pénzemet, energiámat erre fordítottam. A foci az így folyamatosan leépült, sajnos vagy nem sajnos, nem csak azért, mert bejött a horgászat, hanem egyébként ott az Egyesület körül is voltak dolgok, plusz elkezdtem az egyetemet, meg az érettségi előtt is, ugye már nagyon sokat kellett tanulni, és akkor az egy kicsit így háttérbe szorult, és minden szabadidőmet a horgászatba öltem. És hát nagyon sokat tanultam autodidakta módon, mindent elolvastam, tehát minden nap azzal indult, hogy megnyitottam a Haldorádót, minden nap ugye aktuális cikk, elolvastam, utána megnyitottam a mindenamiféder.lapunk.hu-t, Tibinek nem tudom, hetente voltak írásai, mindegyiket elolvastam, Haltartó, mindegyiket elolvastam, az összes újságot utolsó lapig mindig elolvastam, minden hónapban. Ugye bejöttek idővel a YouTube videók, azért azok is már ekkoriban voltak, mindet megnéztem. Tudnék mondani 5 olyan horgászfilmet szerintem, amit ha 50-szer nem láttam, akkor egyszer se. Úgyhogy hát megpróbáltam így minden tudást magamba szívni, kötözgettem, emlékszem, hogy esténként kötöttem a dobóelőkét, mikor hazaértem edzésről, mindig elszakadt, és akkor nem értettem, hogy miért, de már lámpafény volt, fáradt voltam, mérges voltam, aztán inkább ráhagytam, de leginkább ugye autodidakta módon, illetve hogy elkezdtünk ugye versenyezni, bekerültünk egy olyan közösségbe, ami ekkoriban ott a raptavi versenyzőket foglalta magában. A raptavi versenyeken mondjuk volt átlagosan 30-40 ember, és akkor abból mondjuk 20 az mindig ugyanaz volt egy ilyen magja ennek a brigádnak, akik mostanra ilyen barátainká váltak, apa egyébként azóta is velük horgászik havonta egyszer ilyen baráti verseny keretében, ők már nem járnak el így amatőr versenyekre, hanem csinálnak maguk, és akkor így versenyeznek, meg elvannak. És akkor tőlük tanultam még nagyon sokat. Nem akarok kihagyni senkit, de például Fülöp Robi, Sisa Józsi volt akkoriban, Vas Peti, Farkas Imre, vele mentem nagyon sok versenyre egyébként, és ő nagyon sok mindent mutatott nekem eleinte, főleg ilyen kémiai dolgokat, például volt a Chictonic nevű alapvetően szárnyasok takarmány, vagy neveléséhez használt étvágyfokozó adalék. Azt például ő mondta, hogy ez egyébként tök jó dolog, és tényleg jó volt sokszor. Vas Peti, Glodics Zsolti, nem akarok kihagyni senkit, de megvolt ott ez a társaság, és úgy mindenkitől lehetett tanulni egy-két dolgot. Akkoriban azért kicsit jobban őrizték még így a versenyzők a titkaikat, nem ez volt, mint most, hogy mindent ki a TikTokra, meg a Facebookra, mondjuk, hogy én is csinálom, hanem akkor azért kellett az emberi kapcsolat ahhoz, hogy megtudjál dolgokat, de úgy tőlük sokat tanultam eleinte. Meg még egyszer mondom, autodidakta módon.
említetted akkor ezeket a dolgokat, hogy YouTube videókból, elérhető információkból, weboldalakról, újságokból tudtál építkezni, tehát akkor mindenkit lehet erre biztatni, hát ma már ugye általad is nagyon-nagyon sok oktató videó megtalálható, és tényleg azt mondom, hogy a horogkötéstől kezdve bármit meg lehet most már tanulni a internetről. Mondom ezt úgy, hogy én magam is szoktam egyébként, most legutóbb hát a ujjamon lehet látszik is, szépen elintéztem a Fonoginort, tekercseltem fel az orsóra, és a FG Knotot használom én a monofil fonotnak az összekötésére, amivel én is szenvedtem. Legalább 100 videót biztos láttam feltöltve erről a csomóról, hogy kell megkötni, és nekem az Istennek nem sikerült, amíg rá nem akadtam a Gégény Viktornak egy csónakba ülve, magyarázta, és ott így néztem, és elkezdtem úgy csinálni, és basszus, ahogy ő mutatta be, úgy rögtön sikerült megkötni, pedig sokkal jobb, meg egyszerűbb, meg gyorsabb módozatai is voltak, tehát mindenkit biztosunk arra, hogy akkor YouTube videókra föl, aztán nézzék ezeket a videókat, hogyha valaki versenyzéssel akar foglalkozni. Az első komolyabb versenyed az mikor jött el? Mert mikor én ugye felkészültem belőled, beírtam a nevedet az archívumába a Magyar Horgásznak, hát ugye nagyon nem túl régi időket dobott fel, tehát nem volt nehéz átpörgetnem ezeket a versenyeket. Mikor volt az első komolyabb, nem feltétlen országos bajnokság, hanem ami már mit tudom, valami olyan kupa, amire igazából már igazán büszke voltál, hogy ott már el tudtál egyáltalán indulni? Egyébként ilyen volt ez az Energofish 24 órás verseny, amit mondtam. Ez egy nagyon színvonalas verseny volt, tehát a ma is aktív és neves versenyzők közül egyébként sokan ott voltak. Mondjuk Pető Gabi biztos ott volt az apukájával, ott volt biztos Sisa Józsi, nem tudom, hogy éppen akkor kivel. Úgyhogy az például egyébként nagyon színvonalas, meg komoly díjazású verseny volt, de amikre nagyon vágytam akkoriban, hogy elindulhassak, és előbb-utóbb ugye össze is jött, azok a Haldorádónak a nagy versenyei voltak. Volt ugye a Féder Szuperkupa Maconkán. Arra például, hát szerintem a félkezemet odaadtam volna, hogy egyszer azon elindulhassak, de az főleg anyagi okokból még nem volt kivitelezhető, mert ugye a nevezési díj is elég magas volt, nem is volt meg hozzá felszerelésem, mert amikor elkezdtem versenyezni, akkor mondjuk volt mindenféle hosszúságú botból egy, és talán azért azzal nem lehet elindulni olyan versenyzők ellen, akik akkoriban minden elérhető túlskategóriás felszereléssel rendelkeztek, meg még egyszer mondom, ott főleg így anyagilag az nem működött volna. És a Haldorádónak voltak ezek a Préditavi páros versenyei, amik kétnaposak voltak, nem tudom már pontosan, hogy mi volt a neve, de ott is vándorkupa volt, itt voltak a legjobb szerb horgászok, mindig teltházzal ment, 40 párossal, és azokra szerettem volna nagyon-nagyon elmenni, tehát akkoriban szerintem ezek a versenyek jelentették a csúcsot, ezektől nem nagyon volt színvonalasabb verseny, ugye Metódóvi ekkor még nem volt, úgyhogy nagyon nagy lépés volt az életemben, amikor el tudtam jutni az egyik ilyen páros Haldorádó kupára, a Farkas Imrével szintén. Ő egyébként egyéniben megnyerte ezt a versenyt, hát az évszámok nem az erősségeim, 2014-5-3, valami ilyesmi, és egyszer engem hívott el párjának, ami hatalmas megtiszteltetés és nagyon-nagyon-nagyon motiváló dolog volt számomra, és ott az első nap sikerült egyest horgásznom, ami meg aztán főleg óriási dolog volt olyan versenyzők között, akikről mindig csak így olvastam, meg hallottam, meg láttam, hogy mindig a Zsitnyán Tamás az első, meg a Kis Péter az első, meg nyilván ugye Gábor, meg Sisa Józsi, és akkor az első nap tudtam horgászni egy egyest, hát nyilván ilyenkor azért ugye belelkesül az ember, hogy na majd akkor holnap is megmutatom én ezeknek, hogy kell. És a második fordulóban Sisa Józsi lett a szomszédom, vele egyébként sok élményem van így fiatal koromból, vagy hát kezdő koromból, vagy hogy mondjam. És hát ezen a napon nem találkoztam túl sok hallal, hogy úgy mondjam. Józsi minden jóval el volt látva, ugye ekkoriban földes szúnyoggal fogtak nagyon-nagyon sok halat, tehát földes szúnyoggal, mondom mindenkinek, ekkora pontyokat a Préri tavon. Kellett hozzá egy vödör földes szúnyog, ami hát egy ilyen félhavi fizetésnek felelt meg nagyjából, hogyha számszerűsíteni szeretnénk. Nyilván nekem egy gram szúnyogom nem volt, vagy talán egy pici csalizni, de az teljesen semmit érő volt a Józsi felszereltsége mellett, és a Józsi fogott 80 kilót, nagyon sokat, nagy halakat, én 1 vagy 2 pontyot fogtam, azt hiszem, hogy 9-es lettem, vagy 10-es, úgyhogy azért helyemre kerültem, ahogy szokták ezt mondani, de ez például egy nagyon rangos verseny volt, még az OB-k előtt, amin el tudtam indulni.
Egyébként oda jártam sokat a Préritóra, a Raptóra, az volt így a főcentrum, meg az Eldorádótól, ott is volt minden évben talán 2 verseny, és ez az a 3 víz, ahol így a legtöbbet versenyeztem eleinte. Azért ezek elég utazgatós, mert a Prérító az mondjuk nem itt van, az Kiskun Lachháza után, azért oda neked Alattyáról, vagy akkor már itt laktál? Nem. Alattyáról jártál. Így van, persze. Ugye mondtak, hogy te gimnáziumba jártál, utána egyetemre mentél, közgazdászként végeztél? Igen, a Corvinuson végeztem. Corvinuson? Igen. Hogyan kerültél te az Energofishhez? Mert talán mondhatom azt, hogy az első munkahelyed, vagy nem jól tudom? Az első teljes állású munkahelyem, tehát az egyetem alatt főleg a horgászatot finanszírozandó, az első évben még nem, ugye akkor kerültem fel Pestre, meg el sem tudtam képzelni, hogy mit jelent az, hogy munka, főleg az a munka, amit tanultam, tehát dolgoztam én egyébként otthon, meg keresztapukámnál vertük a betoncsákánnyal, meg sok minden volt, de olyan munkahelyem, ahol effektív azt kellett csinálni, amit tanultam, azt az első egyetemi év után tapasztaltam meg elsőként. A Budapest Bankban voltam először gyakornok, nagyvállalati finanszírozás osztályon egy fél évet, heti 20 órába dolgoztam, az mondjuk tök jó pénz volt egyébként, talán valami 800 forint volt az órabérem, vagy 700, de arra tök jó volt, hogy a horgászatot utána hétvégén meg tudjam finanszírozni. Meg utána dolgoztam a Boschban, ott 1 évet, ott controlling gyakornok voltam, és akkor utána jött az Energo. De az Energofishhez ugye nem a munka révén kerültem elsőként, hanem mint a Féder csapat tagja. Ez pedig 2015 telén volt, amikor is kaptam egy üzenetet Lázár Józsitól, aki ismert engem onnan a környékből, hiszen ő is jássági, hogy csapatot csinál az Energo, mert 2016-ban kiírta a MOHOSZ az első klubcsapat Féder országos bajnokságot, tehát a hosszú előkés klubcsapat Féder országos bajnokságot, és hogy erre csapatot csinál a cég, 3-an már megvannak, kellene egy 4. ember, megvolt egyébként a 4. ember is, de ő valami miatt kihátrált a dologból, és hogy akkor nem lenne kedvem ehhez. Akkor, amikor ezt az üzenetet kaptam, én ilyen enyhén ittas állapotban éppen a felező bulimra készültem, mert akkor 1,5 éve vagy 3,5 éve már túl voltam, és ugye 7 fél évesek voltak ezek az alapképzések. Aztán írtam neki, hogy oké, de majd holnap beszéljünk, mert most nem alkalmas. Aztán holnap beszéltünk, és igazából nyilván igen, mondtam a lehetőségre, hát semmi konkrétumról nem esett szó, de az embernek felcsillan a szeme, hogyha már hívja egy ilyen csapatba hívják, így van. Úgyhogy kimentem a 2016-os Fehovára, az ugye februárban volt, tehát a szezon előtt még teljes mértékben, és akkor ott volt lehetőségem Lukácsi Bélával beszélgetni, ő volt az, aki ezt a projektet vitte a cégen belül. Szintén jássági, Jászjáko, ami így van. És akkor ott átbeszéltük, hogy pontosan miről lenne szó. Én meg hát tényleg nem is tudom, kiugrottam a bőrömből, annyira nagy öröm volt ez számomra. Alapvetően az Energofish-sel kapcsolatban nem voltak nekem ilyen korábbi emlékeim, tehát volt egy energós féderbotom, egy Black Fighter bot, de azon kívül nem sok termékét használtam a cégnek. A benzármárkát sem nagyon ismertem, így nem találkoztam vele nagyon boltokban. Nem is tudom, hogy volt-e már akkor. Volt. De nem volt így fölhype. Nem volt, közel sem, abszolút nem. Majd beszélünk erről is. Igen. Úgyhogy jött ez a lehetőség, és igazából belevágtam, és azt hiszem, hogy a Fehova után, akkor még volt horgásshow, oda már úgy mentem ki, mint Energofish horgász, kaptam egy szép inget, rá volt írva a nevem, hogy Szabó Bence, tényleg nem is tudom, tehát arra emlékszem, hogy talán a 3. nap végén este 6 óra volt egy ilyen kis pultom, és én még ott így álltam vigyázva, hogy mondom, ha valaki jön, én mindent megmutatok neki, mert én ezt nagyon szeretem csinálni, és a összes mindenki, aki dolgozott a standon, már ott espett a székekbe, meg a párnákon, aztán néztek egy 2 óráig, hogy ez a gyerek ez még mindig ott áll, aztán nem is tudom, ki volt már, aki szólt, hogy na gyere már ide, azt ülj már le te is, mert már tényleg nincs ember a kiállításon. És akkor ezen a kiállításon találkoztam először Benzár Zsolttal, aki, hát szerintem a második mondata az volt, hogy akkor elindítjuk a Benzár Mix Hungary Facebook oldalt, és ezt te fogod csinálni. Hát mondom, oké. Használtam már Facebookot nyilván én is, de ugye sok fogalmam arról nem volt, hogy ez pontosan majd mit akar, mindegy, azt mondta, ő a főnök, akkor ezt fogjuk csinálni. És igazából talán a következő héten el is indult a Benzár Mix Hungary, ami az én projektem lett, mint a legzöldfülűbb akárki a cég közelében.
úgyhogy igazából ez így azonnal így a mély vízbe elindultam a marketing oldalon is, illetve horgászként is a céghez kerültem, elkezdtem megismerkedni a felszerelésekkel, talán májusban volt ez a klubcsapat Féder OB, ami a csapattal is megismerkedtem jobban. Ezen a versenyen szerintem nem sok energós termék volt még, amit tudtunk volna használni, tehát maximum ilyen féderkosarak, esetleg merítőfej egy-kettő, de olyan botja még biztosan nem volt a cégnek, amivel be lehetett volna dobni mondjuk Szegeden pontyra, orsója se, effektíve semmi, aztán a verseny az egyébként nem sikerült, de úgy sikerült kb. Amilyen csapat voltunk, ilyen kezdők, nem tudom, lettünk 15-ek a 25-ből, vagy Kik voltak a csapattagok, mert nem emlékszem már én se rájuk. A Lázár Józsi volt, Kovács Béla, ő Józsinak volt egy ilyen régi barátja, Breznyák Tibi, aki azóta is egyébként az Energó csapatát erősíti, már akkor is a Peca Plázában dolgozott, és azóta is, tehát ő egy ilyen kemény vonalas energós, mint amilyen én is lettem, illetve én. Csere nem volt, Béla volt a csapatvezető, és egy személyes háttér, aztán így indultunk 16-ba. És akkor még ez a Benzár Facebookos dolog, ez még igazából ez egy állásajánlat is volt, hogy akkor oda is kerültél, mint főállású dolgozó, vagy ez még csak egy ilyen projekt volt, amit megkaptál, hogy te csináljad, és később, mikor kerültél oda? Úgy, amikor már azt mondtad, hogy most már az Energó járok dolgozni, nem a Borsba, nem a bankba. Ez még ekkoriban nem járt fizetéssel, tehát hogy nyilván munka volt, mert rengeteget kell egy ilyennel dolgozni, hát te is pontosan tudod, meg én is, de ekkoriban nem kaptam még érte semmit. Effektíve a támogatásért cserébe csináltam mindezt, felszerelés biztosított a cég, mehettünk az OB-ra, nem kellett kifizetni a nevezési díjat, talán a szállásnak a felét, tehát hogy ilyen volt kitalálva egy ilyen támogatási rendszer, aminek a keretében én ellentételezésként ezt a Facebook oldalt kezdtem csinálni, illetve aztán elég gyorsan elkezdtem még nagyon sok mindent csinálni, mert volt bennem írói véna, vagy rendelkeztem írói vénával, tehát elkezdtem írni cikkeket, szerintem abban az évben meg is jelent az első írásom, hát vagy a Sporthorgászban, vagy a Mahorban, nem tudom már. Elkezdtünk videókat csinálni, az első forgatásom is ebben az évben volt 2016-ban, egyébként azt se fogom elfelejteni. Így Ezt akartam egyébként ezt tőled kérdezni, hogy hogyan kerültél te kamera elé, vagy videócső végére, vagy nem tudom, hogy mondjam, hogy honnan jött ez az affinitás, hogy te próbáljál meg videózni. Valaki mondta, hogy Benci csinálj egy videót, és kiderült, hogy mert egyébként teljesen jó kameraarc vagy, tehát jól beszélsz, tehát szerintem teljesen rendben van ez a dolog, de nyilván ez nem tudja mindenki magáról születésétől fogva. Én se tudtam, tehát szerintem Béla mondta egyébként, hogy van lehetőség, ugye a cégnek minden hónapban van filmje a Fishing and Hunting csatornán, mind a mai napig, és akkor ezeket ugye valakinek el kell készíteni, valakinek szerepelni kell benne. Aztán mondta, hogy lenne kedvem egy ilyenhez. Próba csereszni. Hát persze, lenne. Nem, gőzöm nem volt, hogy ez mivel jár, vagy hogy van ez. És akkor, hát sőt, most egyébként visszagondolva, ez még a Klub OB előtt volt, mert, vagy lehet, hogy már utána mindegy. Az a lényeg, hogy azt mondta Béla, hogy Fehérvár Csurgóra fogunk menni, és Keszegre kellene horgászni. Hát az nagyon jó, hogy soha életemben nem csináltam előtte, tehát egyetlen egyszer se. Mert te metódos pecás voltál? Hát, amikor már volt metódkosár, akkor igen, előtte meg bordáskosár. Tehát én még mindig pontyra horgáztam. De pontyra mindig, persze, féderbottal pontyra. Ugye Szegeden is az kellett, nyilván ott már hosszú előkész szerelékkel a klubóvén, mert már csak utána volt ez, azt hiszem valamikor szeptemberben, de mindegy. És Keszegre is soha nem horgáztam. Aztán mondta, hogy akkor hosszú előkés keszegezést kellene művelni, akkor jelent meg Zsoltnak az első botja, első féderbotja, az Allround féder, kaptam egy olyat, 330-asat, 110 g dobósúlyú, tehát egyébként sok mindenre jó, de mondjuk egy finom keszeghorgászatra biztosan nem. Egy ilyen mindenes bot, nyilván lehet vele keszeget is fogni, de abszolút nem arra való. Na mindegy. De ugye mondom, semmi tapasztalatom nem volt ebbe, se a forgatásba, se a keszeghorgászatba, úgyhogy igazán izgalmasnak érkezett. Hogy sikerült mindezt utána abszolválni? Nyilván szereléket azt tudtam csinálni, mert azok így abszolút megvoltak, hogy mit, hogy kell, nem sok olyan szerelék volt, amit ne tudtam volna megkötni. Aztán úgy voltam vele, hogy hát csináljuk, aztán majd csak jó lesz. Az volt a szépséghibája az egésznek, hogy sikerült egy olyan napot kiválasztani, amikor ilyen mindenféle átvonuló viharok voltak ott a tározó fölött, és amikor odaértünk Csurgóra, kipakoltam,
egyetlen percet sem tudtunk még rögzíteni, elkezdett esni az eső, de úgy, hogy attól jobban nem tud esni. De tényleg, tehát borzalmas nagy eső volt. Aztán, hogy vártunk, elállt, akkor fölvettük a kajakeverést. Emlékszem, hogy a Molnár Tibi, az operatőr, aki azóta is egyébként, vagy akivel azóta is szoktam dolgozni, mondta, hogy na akkor mehet, és akkor úgy elkezdtem beszéltem egy 2 percet megállás nélkül, meg egész jól, aztán így levette a szeméről a kamerát, és így nézett, hogy hogy basszus, hogy ilyet még nem tapasztalt korábban, hogy ez ilyen könnyen is tud menni. Én is meglepődtem egyébként. Na mindegy, rögzítettünk egy 3 percet nagyjából, megint elkezdett esni az eső, de mint az állat. Jó, álltunk ott az árnyi alatt, de mi lenne, ha beülnénk az autóba, mert tényleg a technika ázik, meg mit tudom én. Beültünk volna az autóba, Bélának egy Toyota Hiace volt ekkoriban, lehet biztosan találkoztál vele, egy ilyen elpusztítatatlan Hiace. Aztán Béla mondta, hogy van egy kis baj. Nem merült az aksi. Nem merült le az aksi, az volt a baj, hogy bezárt a központi zár, a kulcs meg benn volt a helyén. Minden ablak felhúzva, szakad az eső, de mint az állat, tehát ahogy tud, komolyan, egy darab ernyőnk volt, 3-an voltunk, minden technika, kamera, nyilván a felszerelésem ázott, az volt a legkisebb probléma, de a technika az ugye komoly veszélybe volt, és hát mi legyen. Próbáltuk így feszítgetni az ajtót, ilyen fadarabokkal, meg hátulról, mert a csomagtartó az nyitva volt egyébként, de teljesen le van zárva a fülke. Egy luk volt, ott próbáltunk így benyúlni, hát nem sikerült nyilván. És hogy oldottátok meg a Gordiuszi csomót? Hát úgy, hogy többet erővel, mint ésszel, és akkor bevertük a anyós ablakot, az anyós oldali szélvédőt. Az se sikerült egyébként. Még lehet, hogy megvan a videó róla, akkoriban biztos megvolt. Nagyon nehéz volt betörni, nem is gondoltam volna, de mindegy, csak sikerült. Jó reklám a Toyotának, akkor hogy törhetetlen. Úgyhogy így nyitottuk ki az ajtót. Mire ezt megcsináltuk, addigra nyilván elállt az eső, de egyébként is ki kellett volna nyitni valahogy, mert haza is kellett jutni a forgatás után, és akkor nekiálltunk újra videózni. Rögzítettünk éppen valamit, ott már szerintem a botról beszéltem, és hallottunk egy irdatlan nagy csattanást, de olyat, amit az ember szerintem egyszer hall az életében, mert általában akkor utána vége van. Villám. Belecsapott a villám a tőlünk, hát ilyen 100 méterre lévő toronyba. Ott ültünk a csurgói oldalnak a gáthoz közeli részén, nem ott, ahol az OB döntő volt, azzal szembe, közel a gáthoz, és ott van a dombon egy magas feszültségű karó, akkorát csapott bele a villám, hogy az ilyen csontig hatolt. Tehát éreztük is nem tudom, mit érez ilyenkor az ember. Zsengést elektromossággal feltöltődik a levegő olyan. Igen. Tibi eldobta a kamerát, annyira megijedt, én is nagyon beugrottam a vízbe, és ez megvan, ez is szépen rögzítve, vagy mekkora csattanás, úgyhogy ez nagyon emlékezetesen alakult ez a nap. Hál' Istennek nem lett bajunk, meg a technika is megúszta, utána meg tudtuk csinálni egyébként a filmet, de nagyon nem felejtjük el ezt. Ja, és ugye hazafele úton végig szellőztünk az M7-esen, mert ablak az nem volt. Hát ez tényleg egy emlékezetes videó volt, akkor csoda, hogy megmaradtál emellett. Igen. Mikor kezdődött neked az országos bajnokság, vagy ez a Metód OB-n indultál, akkor az első nem tudom, hogy indultál arra, nem emlékszem. Indultam. Ott voltál? Indultam, de az első az, ugye ez a 16-os klubcsapat volt, meg 16-ban elindultam az egyéni Féder OB-n is. Az hosszú erőkén. A hosszú erőkén, így van. Mert azt hiszem, hogy igen, 16-ban volt Balatonújlakon a Mária csatornán. Igen, akkor, mikor a Pap Józsi ott lett magyar bajnok, Végtomi meg második, azt hiszem. Igen, azt hiszem, hogy így volt, igen. Ez is jó volt egyébként, tehát hogy ugye most úgy zajlanak ezek a versenyek, hogy megyünk vasárnap este, vagy hétfő reggel, és akkor egész hét. Hát erre a versenyre mi úgy mentünk, hogy a kötelező edzésre, és valami dugó volt az M7-esen, Bélával mentünk egy autóval, meg talán még Józsi is, tehát 2 cucc, 1 kocsi, 3 ember. Úgy értünk oda, hogy már zajlott a kötelező edzés, tehát 10 óra után értünk oda. Életünkben akkor láttuk először a csatornát, hát hogy mit kerestek volna ott jessági gyerekek a Balaton környékén. Úgyhogy ennek megfelelő volt a felkészültségünk a versenyre. Délután felhívtuk Zsoltot, hogy hát nem fogtunk semmit, és hogy mi lehet a baj. Hát elég sok minden lehet nyilván. Mondta, hogy kössünk 16-os, 18-as forgot, olyanunk nem volt, 14-es volt a legkisebb. Aztán az első fordulóban csináltam egy 3-ast egyébként, nem tudom, hogy. Fogtam kárászokat a túloldalról. Volt tökleveled akkor. Igen, szerencsém volt, mert volt töklevelem. Aztán a második nap azt hiszem 8-as csináltam, 13 vagy 4 fős szektorok volt, tehát még az is ilyen elmegy. A harmadik nap pedig besorsoltam Erdély Attila mellé.
ott nem a spitzemet néztem, hanem Sokat Attila tanultam. 5 órán keresztül. Igen. 11-es lettem, hát nyilván semmi esélyem nem volt, de ez volt így az első OB-m, és azt hiszem, hogy a 80-valány indulóban 40 valahanyadik helyen végeztem. Még amúgy egész vállalható is volt szerintem. Ugye ez 2016 körül volt? Ez 16, 16. igen. Mikortól kerültél a válogatott keretbe? Féderbe? Az elmúlt talán 3-4 éve. Igen. Ugye durván, ha most csak ilyen durván számolunk, az 2020. Hát valahogy úgy. Tehát akkor azt mondhatjuk nyugodtan, hogy nagyon messziről érkeztél, mármint úgy értem, hogy, tehát, hogy igen. tudásba, mert full amatőr voltál, most azért valljuk be. Hát teljesen, tehát abszolút. És azért 5 év alatt oda tudtad magad verekedni a ranglista elejébe, úgyhogy válogatott kerettagságot tudjál szerezni, és azért azt már tudni kell, hogy ez az 5 év, ez már nem az az 5 év volt, mint az elején, mert az elején még ugye kevesen indultak, viszonylag gyorsan be lehetett jutni, de te neked pont akkor sikerült már beverekedni magadat, amikor már azért nem volt azért ez már olyan nagyon fáklyás menet, olyan egyszerű dolog. Hogy tudtál 5 év alatt olyan gyakorlatra szert tenni, hogy oda tud magad küzdeni? Valakivel össze tudtál állni, aki segített, vagy pedig, amit már eddig elmondtál, én ebből már azt levágtam, meg egy kicsit ismerlek, hogy elég maximalista ember vagy én szerintem. Tehát úgy, igen. Amit lehet, azért te kimaxolsz, mert ebben látszott abból is, amikor a kiállításon, de még ott álltál várva a vevőket, igen. És már mindenki ott testpett a székekbe. Mi kellett ehhez, hogy te egy szűk 5 év alatt oda tudjál írni az elejére a mezőnynek? Szorgalom és tehetség, mert nyilván mind a kettő kell hozzá, egy mentor, aki esetleg felbukkant és téged tanítgatott, vagy pedig magad se tudod, hogy ez hogy lehetséges? Hát egyébként Féderben ezt akkoriban el se tudtam volna képzelni, tehát annyira kimagasló volt ez az első 10 ember, hogy főleg amikor leültél melléjük horgászni, leültél egy Erdei Attila, vagy egy Sivák Matyi, vagy egy Döme Gábor mellé, hát levegőt sem mertem hangosan venni, nem, hogy még úgy normálisan horgászni, nem is tudtam egyébként hozzájuk képest. Voltak ilyen apró lépcsőfokok, amik nyilván annak köszönhetően jöttek, hogy egyébként én tényleg nagyon maximalistán álltam a dologhoz, és mindent alárendeltem annak, hogy fejlődjek. Ekkoriban ugye már egyetemre jártam, 95-ben születtem, 16-ban volt ez az első OB, és az összes szabadidőmben a horgászat forgott a gondolataim körül. Tehát én azért tanultam mondjuk hétközben, míg a kortársaim bulisztak, stb., hogy a hétvégén tudjak horgászni mindkét nap. Akkoriban ugye szombat-vasárnap maradt a horgászatra, hétfőtől péntekig kénytelen voltam egyetemre járni, meg dolgozni, de tényleg nagyon-nagyon ennek rendeltem alá mindent. Teljesen félretettem mindent, amit egy normális gyerek csinál 20 évesen. Nem bulisztam. Például amikor volt ez a Lázár Józsis dolog, szerintem 3 buliba voltam, vagy 4-be a 3,5 év alatt, ez volt az egyik pont. Nem csajoztam, a focit is abba hagytam, csak a horgászat volt, és gyakoroltam, olvastam, kötöttem, versenyeztem, amennyit tudtam. Aztán voltak mindig olyan visszacsatolások, amik egyébként megerősítettek abba, hogy ezt van értelme csinálni. Nyilván az, hogy ott volt az Energó, meg egyre szorosabb kapcsolatba kerültem Zsolttal is, az egy nagyon jó dolog volt. Éreztem, hogy ebből sokat ki lehet hozni, mert közgazdász szemmel is láttam valamilyen szinten a cég működését, főleg onnantól kezdve, hogy bekerültem a munkavállalók közé, és tudtam, hogy ebben azért sok minden lehet, meg a lehetőség adva van. Tehát leginkább azt éreztem, hogy innentől kezdve leginkább ez rajtam múlik, hogy ebből mit hozok ki. És jöttek olyan visszacsatolások, amik további motivációt adtak. Például emlékszem, hogy a második Féder OB-n, ami Velencén volt, legalábbis amin indultam, azon például Döme Gábor mondta a második forduló után, vagy a harmadik forduló után, hogy nagyon ügyes horgász vagy te, Bence. De csak ennyit, semmi többet. Nem tudta, hogy ki vagyok szerintem, csak azért, mert mondjuk ott ültem mellette az egyik nap, vagy ez már mondjuk később volt, pont abban az évben, amikor bekerültem a válogatottban, amikor az Alcsin volt a Féder döntő, és 6. lettem, az volt az első top 10-es eredményem. Akkor a harmadik nap Tamás mellett ültem, Walter Tamás mellett, és törpéztünk, hát az egy nagyon jó verseny egyébként, amikor így csőgázzal kell törpézni féderbottal, még akkor is, ha undorító horgászatnak tetszik ez egy kívülálló számára, úgymond. Mondta, hogy Bence, mikor lettél te ilyen gyors, biztos nem a metódozás közben tanultad, és akkor is az olyan rohadt jó érzés volt, hogy úgymond legyorsultam őt, egyébként meg is tudtam előzni, nem sokkal, de meg tudtam előzni. Ezek olyan dolgok, amik
sokkal többet jelentettek, mint mondjuk a szüleim dicsérete. Nyilván az is nagyon fontos, de hogy ezek annyira feltöltöttek, hogy basszus, én erre képes vagyok, meg hiába nincs meg az előképzettségem, főleg ugye az úszós múlt az, ami nekem teljesen hiányzik, meg nincs mellettem senki, aki fogja a kezem a szó legszorosabb értelmében, de akkor is van ebben nekem potenciál és lehetőség. És akkor nyilván így valahogy apránként, tehát 16-ban indultam először féderóbén, és az első dobogós helyezésemig, ami 22-ben volt, akkor harmadik lettem látóképen, minden évben jobb eredményt értem el az OB-n, kivétel nélkül. Először eljutottam oda, hogy bekerültem a top 20-ba, lettem 19., következő évben 18., utána lettem 13., utána 6., és utána 3. Tehát, hogy évről évre javult az eredmény. Nyilván ebben óriási szerepe volt annak is, hogy a csapatunk is folyamatosan erősödött, tehát először Frankó Zoli csatlakozott hozzánk 2017-ben. Zoli ott megyei szinten egy nagyon jó nevű versenyzőnek számított. Országos versenyeken nem indult egyébként korábban, de ő nagyon sokat tudott például a keszek-horgászatról. Rakózott, meccsbotozott, minden hangszeren játszott, meg mind a mai napig műveli az összes módszert. Tehát, hogyha be kell mutatni valami bolonyai botot, azonnal Zolit hívom, hogy figyelj Zoli, nincs kedved kimenni bolózni, de megyek, és akkor megfogja vele akármit, amit kell. És ő nagyon sokat tudott segíteni például a keszek-horgászatban. Aztán bekerült a csapatba Varsányi Miki meg Stágyula 18-ba vagy 19-ben, erre már nem emlékszek pontosan. Ők is, ott Matyiért azt nyilván kenték, vágták, mind a ketten csongrádiak, meg ugye egyébként Zoli is, és tőlük is nagyon sok dolgot lehetett utána tanulni. Aztán bejöttek képbe Kispeti meg Sisa Józsi, ők a pontyos vonalon nagyon sokat tudtak mutatni az embernek, hát hányszor elvertek engem, ilyen egymás mellett. Sisa Józsi az ugye szerintem megszámlálhatatlanszor, főleg még a kezdeti időkben, amikor pedig már ugye OB-k voltak, akkor meg Kispeti mellett volt, hogy legszívesebben sírva fakadtam, vagy bassza meg, ugyanazt a kukoricát dobjuk, és folyamatosan fogja alatt, én meg semmit nem fogok, úgyhogy azért így a csapatot is nagyon jól sikerült szerintem építgetni, és nyilván ebből én is nagyon sokat profitáltam, tehát rengeteget köszönhetek nekik, nagyon sok mindent tanultam tőlük, meg nyilván Zsolttól is, bár ő ugye távol van, de hogyha bármi kérdésem volt, akkor felhívhattam, és elmondta, hogy ő hogy látja, mint látja. Akkor igazából volt egyszer egy borzalmas nagy szorgalmad ehhez az egészhez, volt egy feláldozásod, amiért azt mondtad, hogy te egy lapra fölteszel mindent, és te ennek szenteled a szabadidődet, illetve voltak olyan emberek, ugye 3 kategóriát említettél meg, és mindegyiktől ettől ezt a részt tudtad eltanulgatni, ettől ezt a részt tudtad a horgászatnak, és akkor így rakod össze a magad pecáját. Ez érdekes egyébként nagyon. Na és akkor mindjárt az úszós pecáról foglak kérdezni, csak közben indítok szerintem majd egy kamerát, mert már megint... Ugye, és amit itt elmondtál, az előbb mondtad azt is, hogy nem volt úszópecás, hogy nem volt úszós előéleted, te mennyire érzed ennek egyébként hátrányát? Hiszen akkor mondhatjuk nyugodtan azt, hogy te mindenféle úszós múlt nélkül is oda tudtál érni a csúcsra, mondjuk így nyugodtan, mert most már azért ott vagy a top 10-be, úgyhogy nincsen úszós tapasztalatod, holott a legtöbbeknek, most hosszú előkéről beszélünk, még nem eveztünk át metódos vizekre, a többieknek viszont van, tehát a Walter Tomit nem kérdés, Erdei Attila nem kérdés, egyébként Sivák Matyinak is van úszós, ő is korábban meccsbotozott a Velencén, és sorolhatnánk még sokáig. Nem érezted ennek hátrányát? De. Tehát figyelj, nagyon sokszor hallottam olyan beszélgetéseket, amikben akkoriban még nem tudtam aktívan részt venni, mert nem mertem oda menni a beszélgetés résztvevőihez, és nem értettem, hogy miről beszélnek. Tehát nekem teljesen más van a fejemben azzal kapcsolatban, hogy hogyan viselkedik például egy keszeg, amikor vízközt horgászunk rá, vagy miért kell megpróbálni leszorítani a halat, mert miért a fenékpece a leggyorsabb talán. Nagyon-nagyon sokáig éreztem azt, hogy így csinálom, tudok pontosan dobni, szerintem jó a kajám, finoman horgászok, a kezem is megvan ahhoz, hogy jó legyek, de az elméletet azt nem láttam át, az összefüggéseket. Aztán valahogy megpróbáltam ezt egy idő után inkább az előnyömre fordítani, és például én a földet, mint keszekhorgászat során alapvető csalogatóanyagot, vagy hordozóanyagot inkább, azt majdhogy nem teljesen kizártam a horgászatomból, mert nem tudtam, hogy kell használni. Tehát sosem csináltam meccsbothoz liantos gombócot löszből, vagy nem tudom, semmi ilyet, és megpróbáltam egy kicsit máshogy megközelíteni ezt a dolgot, és egyébként ebben a csapattársaim is partnerek voltak, mert nekik sem volt azért közel sem olyan meghatározó úszós múltjuk, mint mondjuk az előbb említett horgászoknak,
és azt gondolom, hogy a mi sikereinknek ez is kulcsa volt akkoriban, amikor először elkezdtük cincálni így az élmezőnybajuszát, illetve a mai napig is az, hogy azért egy picit más megközelítéssel viseltetünk így, főleg a féderbotos keszekhorgászat irányába. Hát és ugye ez húzgáltátok a oroszlánok bajszait, ez annyira jól sikerült, hogy kétszer is kijutottatok a klubcsapat világbajnokságra a féderbe. Ugye Írországba, utána pedig a tavalyi évben Portugáliába, aminek majd reméljük, hogy majd a tapasztalatait be tudjuk majd építeni az idei pecánkba, és hogyha már erről van szó, akkor a metódra egy kicsit akkor evezzünk át, ugye már én magam se tudom most hanyadik, 9. azt hiszem a metód országos bajnokság az idén. Nem, 10. 10? Tavaly volt a 9. azt hiszem. 15-ben, igen, 15-ben indult el ez a metód országos bajnokság, mondtad, hogy azon te nyilván elindultál, hiszen korábban ezzel horgáztál, meg bordáskosárral, tehát igazából metódos pecás voltál. Egy kicsit beszéljünk már erről a metódozásról. Az egyik fő kérdésem nekem az, hogy nagyon sokszor kapom azt a kritikát, ugye képzettebb horgászoktól, hogy az milyen egyszerű, az tényleg csak be kell dobni, és már el is csavarja. Te, aki azért ebbe elég rendesen így beleástad magadat, meg tudod erősíteni, vagy meg tudod cáfolni, vagy azért vannak itt finomságok? Egy kicsit erről beszélgessünk. Hát figyelj, hogyha az a téma, hogy halat fogni, akkor biztos, hogy metóddal a legegyszerűbb halat fogni. Annyira jól ki van találva ez a rendszer, hogy gyakorlatilag a kosárral fogod meg a halat, ezt egyik technika sem tudja a metódon kívül, talán még a PVA-be, de az majdhogy nem ugyanez. Az meg erre alapszik. Így van, de a finom szerelékes módszerek közül egyik technika sem tudja ezt. Viszont versenykörülmények között semmivel sem egyszerűbb, mint mondjuk egy féder verseny, tehát sőt, sok esetben még akár nehezebb is tud lenni. Sok esetben olyan kvalitásokat kíván meg a horgásztól. Gondoljunk csak például a tavalyi metód döntőre, ahol át kellett dobni azt a cuccot oda 130 meg 140 méterre, amihez rengeteget kell gyakorolni, hogy képes legyen rá az ember. Úgyhogy versenykörülmények között szerintem semmivel sem egyszerűbb metóddal horgászni, mint féderrel, de maga a technika lényegesen egyszerűbb, és halat fogni biztos, hogy sokkal könnyebb. Tehát, hogyha ki kéne mennem akárhova, és az lenne a feladat, hogy 1 óra alatt fogjak minél több halat, nem is gondolkodnék rajta, biztos, hogy metódkosarat kötnék a szerelék végére. Most a metódozást könnyebb elkezdeni szerinted versenyszinten? Vagy a hosszú előkét? Sokkal könnyebb szerintem a metódot. Vannak ugye ezek a versenygyűjtő portálok, mint a Minden, ami féder, meg a FEDA. Gyakorlatilag bárhol tudsz metód versenyezni, nem nagyon van olyan hétvége szerintem, ahol ne lenne minden megyében legalább egy metódverseny, ellenben féderversenyből sokkal kevesebb van, és ott inkább országosan van 1-2 hétvégente, úgyhogy sokkal egyszerűbb, és én nem is gondolom, hogy baj az, hogyha az ember ezt az utat járja be, hogy először akkor elkezd metódozni, és ott eljut egy bizonyos szintre, és utána nyargal át a féderbe. Valamilyen szinten ugye én is ezt az utat jártam, csak még az amatőr versenyek világában kezdődött ez a metódozás. Sokkal egyszerűbb. Tehát magát a versenyrutint, a versenynapoknak a felépítését sokkal egyszerűbb megszokni, hamarabb lesz sikerélmény, mert azért maga a technika az egyszerűbb. Nyilván a tavak is, ahol ezeket a metódversenyeket rendezik, könnyebben kiismerhetőek, tehát nagyon sokszor kapok üzenetet azzal kapcsolatban, hogy szeretnék elkezdeni versenyezni, és akkor mit csináljak? És akkor én erre azt szoktam mondani, hogy először válasz egy tavat, és akkor ott kezdjél el versenyezni, ne azt az utat járt, hogy minden hétvégén máshova mész, mert abból nem valószínű, hogy egyhamar sikerélmény lesz. Az ember elkezdi, kiismer egy tavat, mint hogy mondjuk én is csináltam annó a Raptóval, utána a Prérivel, akkor tud meglenni az a folyamatossága ennek az egésznek, ami fenntartja a lendületet, nem veszi el a kedvet, megadja a motivációt, és kinyitja azokat a kapukat, amik akár ilyen emberi kapcsolatok lehetnek, akár bármilyen más ilyen információs kapcsolatok, amikből utána lehet profitálni. Úgyhogy szerintem ez egy tök járható út, metódozni egyszerűbb elkezdeni, utána pedig, hogyha az embernek van nyitottsága arra, hogy egy kicsit összetettebb és komplexebb technikába is belekóstoljon, akkor ugye jöhet a féderezés. Maga a botkezelés, az ugye ugyanaz, tehát hogyha tudsz pontosan metódozni, akkor tudsz majd pontosan féderezni, és ami már nyilván egy nagyon nagy előny, úgyhogy szerintem ez így teljesen rendben van, és én is ezt szoktam egyébként javasolni, hogyha versenyzel, akkor kezd a metóddal, azt utána majd meglátjuk. Ugye nagyon sokan indulnak az országos bajnokságon, mégis egy ilyen 10 ember van ott a legvégső a ranglistában elől.
Szerinted mi az a plusz, amivel azok, akik ott vannak, azok többet tudnak, mint a nagyon-nagyon népes mezőny, hiszen 500 feletti induló lesz szerintem az idén is, tavaly 557-en indultak el, hogy az a nagyon szűk mag, aki tényleg oda beküzdötte magát évek alatt az elejébe, ők szerinted mitől jobbak, mint az átlag metódos? Azt gondolom, hogy ez minden szakágban hasonló dolgokon múlik, tehát nem csak a metódban. Az biztos, hogy a legelhivatottabb, a legtöbb áldozatot hozó, a horgászatnak a legtöbbet alárendelők azok, akiknek van reális esélye mondjuk hosszú távon válogatottságot szerezni. Ugye most már 4 éves ranglista rendszer van, tehát aki belevág, annak tényleg nagyon-nagyon elszánnak kell lennie, hogyha tényleg szeretne oda kerülni a válogatotthoz. Azt gondolom, hogy mindenkiben megvan ez a jelenlegi válogatott keretből, beszéljünk akár a metódról, akár a féderről. Emellett nagyon-nagyon fontos a megkérdőjelezhetetlen technikai felkészültség, tehát végigéltünk már jó néhány metódóbét, meg most már VB-t is együtt, és nagyon sok különböző szituációval találkoztunk, legyen szó a 18 dekás kárászok horgászatáról, vagy a 140 méteres dobások kivitelezéséről, és a kettő között ugye nagyon-nagyon tág a mesdje igazából, mindennek kell tudni oldani. Azok, akik, amit ugye mondtam az előbb is, hogy elkezdeni egy tavon, de azok, akik leragadnak egy tavon, és mindig ott versenyeznek, azok emiatt nem tudnak szerintem a közelébe sem kerülni mondjuk egy válogatottságnak, hogy annyira beszűkül a tudásuk, a technikai képzettségük, hogy nem fognak tudni alkalmazkodni hosszú távon a változó szituációkhoz, helyszínekhez, körülményekhez. Úgyhogy szerintem ez is nagyon fontos. És akkor a harmadik dolog, amit mindenképpen kiemelnék, az pedig a mentális képességek, az intelligencia, tehát nincsenek a horgászok, a top horgászok között hülye gyerekek, hogy így mondjam. Mindenkinek megvan a magához való esze, a magához való intelligenciája, a mentális felkészültsége, nagyon sok egyébként a sportoló, hogyha megnézed a metód válogatottat, akkor ott van Bálint, beszéltünk róla, élsportoló, sportolónak tanul, focizik, ott van Dusi, ő is focizik, ott vagyok például én is fociztam, Martin, Vívó válogatott volt, tehát olyan skillekkel rendelkeznek így mentális téren is, mentalitás terén is, ami elengedhetetlen a hosszú távú eredményességhez. Rohadt kényelmetlen tud lenni a láda azért egyszer-egyszer így versenykörülmények között, és nagyon nem mindegy, hogy az ember hogyan kezeli ezeket a szituációkat. Aki mondjuk az elődöntőből indul, annak most már ugye 3 napos lesz idéntől, de még mindig az van, hogyha az első napot elrontod azért, mert egyszerűen szétesel fejbe, összenyom a teher, még csak elődöntőről beszélünk, és csak ott azt idézőjelbe teszem, mert nyilván annak, aki elkezdi, ez a világbajnokság, és ezt szeretné megnyerni, és ez így is van rendjén. Vége. Tehát, hogyha nem sikerül az első nap, vége. De a 8 fordulós OB-ban is ugye a legjobbaknak a középdöntőtől a döntőig tart ez 8 fordulóban, ott sem fér bele, hogy egy fordulóba beleszaladj egy 8-as 10-esbe, mint én, ahogy beleszaladtam tavaly előtt a Kiskóhalason. Utána vége van, tehát utána nem tudsz küzdeni a dobogóért. Úgyhogy ez az, ami szerintem még nagyon-nagyon fontos. Tehát a mentális felkészültség, miket mondtam még, a technikai felkészültség, illetve mi volt a harmadik? Elfelejtettem, amit először mondtam. Visszanézzük, én is. Mindegy, visszanézzük. Aki nézi, ezt hallotta. Azt hallottam, én sem vágom. Szerintem ezek a legfontosabbak. Így a mentális felkészülésnél jutott ez az eszembe, hogy erre lehet valahogy trenírozni magatokat, vagy ez a sportolói múltból jön, ugye, hogy a futballmeccsek előtt is azért gondolom, hogy volt feszültség, mert ezt te különösen jól kezeled, ugye. Volt az a legendás, felborult a ládám, beborult minden csalida, a susnyásban onnan kellett összekapirgálnod, de azért egyes csak kivártál onnan, sőt, meg utána meg is nyerted szerintem azt a középdöntő volt. Középdöntőt megnyertem, a döntőbe jött az a 10-es, amit az előbb mondtam, igen. Akkor 5. És hogy az borzasztó, én nem voltam ott, csak olvastam, meg mesélték, hogy borzasztó higgadtan tudtad kezelni. Tehát én ismerve magad, én biztos nem lettem volna erre képes, de ilyenkor ez egy ilyen elfojtott dolog, vagy pedig és belül azért meg mindent kívántál mindenhová, és nagyon gyorsan túl tudod magad lendíteni a nehéz helyzeteken, és azt mondod, hogy akkor a megoldásra koncentrálok. Erre trenírozod magadat, vagy pedig ez ilyen adottság? Biztos, hogy valamilyen szinten adottság is, de szerintem egyébként lehet rá készülni, nem is feltétlen. Egy idő után lehet tudatosan is erre készülni, de mondjuk engem egy fegyelmezett gyereknek neveltek a szüleim, tehát nálunk nem nagyon fért bele otthon, hogy akkor én most ott csapkodjak, mert valami nem
úgy történt, ahogy szerettem volna. Ha ezt csináltam, akkor kaptam egy fülest, azt utána nem csapkodtam. Meg nekem nagyon ilyen feszített volt a fiatalkorom is, tehát a foci is nagyon sok áldozatot kívánt egyébként, suli után mindig edzés, utána haza, este 6-ra értem általában haza, vagy 7-re, akkor álltam neki tanulni, ami nyilván nagyon fontos volt, hétvégén meccs vagy verseny, tehát volt egy olyan menete az életemnek, ami nem nagyon tette lehetővé, hogy én elveszítsem a fókuszomat, és hogy elveszítsem a fejemet mondjuk adott esetben, és szerintem ez az, amit tudok kamatoztatni így a versenysportban is, hogy a megoldást keresem. Megtörtént, jó, elment a hal, beborult a láda, de még ott a pellet, akkor kaparjuk össze gyorsan, és dobjunk be, mert mindenki bedobott, és majd megoldjuk akkor egy ágassal. Tehát igen, próbálok is egyébként rá figyelni, ami nyilván nem könnyű, főleg úgy, ahogy az ember folyamatosan válik felnőtti, egyre több mindennel kell szembesülni, egyre több problémája van az életben, tehát ez nem feltétlenül válik könnyebbé, de úgy próbálom magamat fitten tartani fizikálisan, ami mondjuk az alapja annak, hogy mentálisan is a toppon tudjál lenni, próbálom magam kialudni mondjuk a versenyfordulók előtt, próbálok otthonról úgy elmenni, meg a munkából úgy elmenni, hogy ne az legyen, hogy még a kötelező edzésen is állandóan csörög a telefon, mert valami nincs rendben, meg valamit még meg kell oldani. Ezekből az apróságokból tevődik össze szerintem. Én is érzem egyébként magamon sokszor már előre, hogy bassza meg, most nem vagyok meg teljesen fejbe, és tartok is attól, hogy majd mi lesz, és akkor általában nem is úgy sikerül egyébként a nap, de azt is érzem, amikor itt most biztos, hogy jó leszek, mert annyira csak arra koncentrálok, annyira egybe vagyok, hogy itt tök mindegy, hogy ki ül mellém, meg tök mindegy, hogy mi történik, én itt ma tuti jót fogok horgászni. Van-e valami rituálé? Novák Janival horgászom itt többször is. Janinak van egy olyan rituáléja, hogy a verseny előtt ő az utolsó 10 percben már mindent el szeret rendezni, és csak ül a ládán, mint egy ülő, mindig azt szoktam neki mondani, mint egy ülő buddha, úgy ülsz ott a ládán, és elmélkedik, hogy ő az etetésig tartó utolsó 5-10 percet, azt ő egy ilyen kis csendes elmélkedéssel tölti. Neked van-e valami rituáléd? Erre próbálok én is figyelni, hogy legalább egy 10 percem legyen nekem is az etetést megelőzően, amikor már nem kell semmit csinálni, nem kell kapkodni, és egyébként én is azt szoktam csinálni ilyenkor, hogy beülök a ládámra. Sokszor csinálom azt, főleg amikor nagyon nagy a tét, hogy beszélek magamhoz, és akkor erősítem azt, hogy jó lesz, oda tudod dobni, meg lesz az első hal, el fogja húzni, nem fog elmenni, nem tudom, mikor milyen probléma, meg kihívás van, ugye ez sok mindentől függ. De ilyen kimondott babonám, hogy akkor mit tudom, én mindig ide teszek, oda teszek valami. Mögé köpsz egyet, vagy látni a szobrot, mit lipi. Ilyenek nincsenek. Tehát elsősorban magamba bízom, nem abban, hogy most azért leszek jó, mert az a vödör az ott van, ahol nem pedig amott. Ugye az Energofish csapatba végülis te lettél a kulcsember, vagy a csapat motorja, vagy nem tudom, hogy lehet ezt mondani. Igazából én se tudom, az biztos, hogy már most egy 3-4 éve én vagyok a csapat felelőse a cég irányába, meg nyilván ennek megfelelően valamilyen szinten nekem kell terelgetni a csapatot a szezon során, meg hát valamilyen szinten én vagyok a húzó ember, mert talán az én eredményeim a legstabilabbak az elmúlt években. Ez nyilván sok mindennek köszönhető, annak is, hogy valamilyen szinten a munkám, a hobbim. Igen. Mit szerettél volna kérdezni? Kérdésem az lett volna, hogy ugye, mint versenyző sok mindent megérts, de én kíváncsi vagyok arra is, hogy mint csapatvezető. Tehát, hogy milyen lehet úgy horgászni, hogy közben még azért másik 4-5 embernek, attól függ, melyik csapatról beszélünk, az ügyes bajos dolgait, meg egyáltalán a csapatot összerakni. Azért nálatok nyilván, hogy nem ugyanazzal az összeállítással horgászol te sem, mint amikor elkezdted, horgászok jönnek, versenyzők mennek a csapatból. Mi alapján rakod össze azt a csapatot, amit most már igazából te vezetsz, te vagy értük felelős? Alapvetően az első pillanattól kezdve az a kimondatlan jelszó, meg kulcsirány, hogy inkább embereket keresünk, semmint horgászokat. Tehát inkább az a lényeg, hogy emberileg beleilleszkedjen valaki a kollektívába, nem pedig az, hogy ő mindenképpen legyen válogatott, vagy nem tudom, magyar bajnok, vagy bármi. Mert horgászni meg lehet tanulni, jó embernek lenni nem biztos, hogy meg lehet tanulni. És folyamat mentén alakult igazából a csapatunk az első pillanattól kezdve. Egy darabig ugye Lukácsi Béla volt ennek a vezetője, illetve az irányítója, aztán pár éve most már én, de minden döntést úgy
hozunk meg, hogy nem én hozom meg, hanem jellemzően csinálunk egy messenger hívást, és akkor ott mindenki elmondja az álláspontját, elmondja a véleményét, és hál' Istennek eddig nem volt olyan dolog, amit ne tudtunk volna megbeszélni. Nyilván voltak már nézeteltérések, meg lesznek is, ebben biztos vagyok, hiszen erős egyéniségek alkotják a csapatot. Szerintem aki jó valamiben, az törvényszerű, hogy egy erős egyéniséggel és jellemmel rendelkezik. Azok, akik ilyen meghunyászkodóak, azok ritkán szoktak, főleg sportban, főleg csapatsportban nagyon eredményesek lenni. De szerencsére meg tudjuk beszélni a dolgokat. Ha pedig valami olyan történik, ami ott hirtelen visszafordíthatatlannak tűnik, mert volt már ilyen is, ilyen konfliktus is vízparton, akkor utána azt megpróbálom egy kicsit elsimítani én. Erre szerencsére még csak egyszer volt szükség, lehet, hogy lesz még ilyen, de akkor próbálok én úgy előlépni, és akkor picit mederbe terelni a dolgokat. Szerencsére vagyunk olyan kapcsolatban egymással, hogy bármiről tudunk őszintén beszélni, és hogyha mondjuk nekem azt mondják, hogy figyelj, hülye vagy, akkor azt elfogadom, mert tudom, hogy olyan mondja, aki jól ismer. És ez ugye vice versa működik, tehát ha én mondom egy nálam 20 évvel idősebbnek, hogy figyelj, ezt most nem biztos, hogy jól csináltad, akkor ő is elfogadja, mert tudja, hogy jól ismerem. Nekem volt egyszer egy főnököm, aki azt mondta, hogy az a jó főnök, aki úgy tud elküldeni a francba, hogy alig várat, hogy indulhasson, egy ilyen mondás. Hogyan lehet, biztos sokan megkérdezték már tőled ezt a hogyan lehet egy teszthorgász, stb. Én nem a teszthorgászatra vagyok kíváncsi, hanem hogyan lehet valaki mondjuk egy Energofish versenycsapatnak a tagja. Mert ugye én azt látom, hogy vannak a horgászok, akik az utóbbi időkben kerültek, Gál-Levire gondolok, a Sudár Gergőre, elindulgattak a versenyeken, horgászgattak, ügyesek voltak, nagyon kiugró eredményeik nem voltak, és akkor egyszer csak azt láttam, hogy van rajtuk egy benzáros, egy energós póló, aztán a következőben már le is igazoltak hozzátok, hogy őket te fedezed fel a vízparton így verseny közben, vagy pedig ők jelentkeznek hozzátok, vagy ajánlással kerülnek be, és mi alapján, ugye emberileg be kell, hogy tudjanak illeszkedni a csapatba, de hát nyilván ez csak akkor derül ki, amikor már ott vannak. Hogy mi alapján castingolsz, mondjuk akkor ilyen csúnya szóval. Figyelj, mindenki mögött másik sztori áll, tehát nem nagyon van erre jó válasz egyébként szerintem. Én azt gondolom, hogy ha valaki, csak a saját példámból kiindul, hogyha valaki tényleg áldozatosan, szerényen, fegyelmezetten és egyre eredményesebben csinálja ezt a horgásportot, biztos, hogy megtalálja a lehetőség. Ugye annyi horgászcég van már manapság, hogy valakinek előbb-utóbb biztos, hogy felkelted a figyelmét, hogyha te rohadt jókat horgászol minden hétvégén. Uram, bocsánat, még esetleg írsz róla egy Facebook posztot is, vagy csinálsz egy TikTok videót, ezekkel ugye nyilván tovább tudod növelni az ázsiódat. Úgyhogy én általában erre szoktam biztatni mindenkit, hogy csinálja. Nem baj, hogyha leteszi a voksát mondjuk valamelyik cég termékei mellett. Nyilván, hogyha a benzár termékek mellett teszi le a voksát, akkor az akár lehet még előny a jövőben, hogy ő már ismeri, tudja, hogy miről van szó. Nem azért, mert ingyen reklámra van szükség, hanem azért, mert sokkal könnyebb beilleszteni valakit akár csak a termékek körébe, mint márkaképviselő, hogyha ismeri azokat, semmint hogyha akkor fogja először kezébe, amikor rákerül mondjuk a póló. Tehát mondjuk elmondom mindhármójuk példáját, és akkor ebből mindenki vonja le a tanulságokat. Gál-Levi, ő ugye egy nagyon fiatal, tehetséges horgász, aki brutális ütemben fejlődik, tehát én magam sem gondoltam, hogy külső szemlélőként majd azt látom, hogy valaki ennyit tud fejlődni egy év alatt. Egyébként Rafael Kristófnál is hasonló benyomásom volt, és ő azóta ugye egy nagyon eredményes versenyhorgász is lett. Levinél talán ez még durvább volt. Talán lehet, hogy azért, mert én már idősebb vagyok, hogy nem tudom. De mindegy, vele az volt a sztori, hogy 2022-ben volt Abertan a Metódó B döntő, ami nekem nagyon sok szempontból rendkívül emlékezetesen alakult. Nyilván a leginkább azért, mert ekkor ismertem meg a barátnőmet, második leginkább azért, mert ekkor nyertem az első egyéni országos bajnoki címemet, a harmadik leginkább meg azért, mert ekkor ismertem meg Levit, oly módon, hogy a verseny második fordulójában így hátra néztem, nem tudom, ment már a verseny, ott állt mögöttem egy gyerek, ez azért elő szokott fordulni, ugye most már egyre gyakrabban. Aztán fél óra múlva hátra néztem, még mindig ott állt a gyerek. Megint fél óra múlva még mindig ugyanott állt, pedig szakadt az eső, fújt a szél, rohadt szar idő volt egyébként, nagyon meg is fáztam aznap, tehát nagyon pocsék körülmények voltak. Aztán elment 2 óra, és akkor mondom, csak kérdezek tőle valamit, hogy nem tudom, hogy látod a szektort, szerinted jól állok? És akkor utána tök jó választ adott rá, elment, megnézte,
A végén meg ott úgy összeismerkedtünk, úgymond. Tudtam egyébként, hogy ki utána már, mert találkoztam már vele egyébként versenyen, de beszélni szerintem egy szót se beszéltünk előtte soha. Aztán mondtam neki, hogy nem lenne kedved kijönni másnap is, mert tök jó volt, hogy tudtam valakitől kérdezni, egyébként nem volt hátterem azon a versenyen sem. És kijött másnap is, és ugye megnyertem a versenyt, nyilván ez egy nagyon szép történet volt, és akkor onnantól kezdődött így a mi kapcsolatunk Levivel. Segítettem neki utána, amiben tudtam, egyébként ő is akkor is már benzárt cuccokkal horgászott nagy részt, az Aluflog csapatnak a tagja volt, és én nagyon pártolom azt, hogy a fiatalokat próbáljuk felkarolni és segíteni, amennyire csak lehet. Mondom ezt 29 és fél évesen. Mindegy, de nyilván ez szerintem egy nagyon-nagyon fontos dolog. És akkor a rákövetkező évben még nem, az azt követőben pedig úgy alakult a helyzet, hogy lehetőség nyílt arra, hogy bővítsük a csapatunkat, és akkor számomra egyértelmű volt, hogy egy fiatal horgászra mindenképp szükség van. Már én voltam a legfiatalabb a csapatban, mert Kristóf pont akkor lépett ki, és én maradtam legfiatalabbként. Aztán megbeszéltük a többiekkel, ők is ismerték Levit, úgyhogy igazából megtalálta a lehetőség, nem kilincselt ő érte, meg soha semmi ilyesmi. Én mondtam, hogy Levi, mi lenne, ha csatlakoznál, aztán nyilván nagy örömmel tette mindezt. Gergő 2020-ban talán írt a Benzármix Hungary Facebook oldalnak, hogy nagy bajomban készül a OB selejtezőre, és hogy tudnánk-e esetleg segíteni valamivel, hogy merre induljon, hogy induljon. Erre az oldalra én adom a válaszokat mind a mai napig, tehát senki másnak nincs hozzáférése, úgyhogy aki ott választ kap, azt tőlem kapja. Szimpatikus volt a kérés, nyilván nem tudok minden kérdésre ilyen hosszú választ írni, aki úgy kérdez, annak bővebben válaszolok, aki nem úgy, annak nem biztos, hogy kifejtem az összes gondolatomat. Mindegy, Gergőnek leírtam nagyon sok mindent, előző évben mi ott horgáztunk egyébként, középdöntőn második lettem, döntőn meg 9., tehát úgy volt róla tapasztalatunk, és akkor elmondtam Gergőnek, hogy prokonkaja, nem tudom, 50 méter, ami akkor így fontosnak tűnt. Megfogadta a tanácsokat, megnyerte a selejtezőt, bejutott a középdöntőbe, és akkor Gergő innentől kezdve szinte kizárólag benzárt cuccokkal horgászott, mert mint utóbb kiderült, ő úgy döntött ekkor, hogy na jó, akkor ez ilyen jól sikerült, ő innentől kezdve akkor ezekkel a termékekkel akar horgászni, mert látja, hogy milyen az, amikor tudod, hogy mit miért keversz, mit hogy keversz, és az, hogy bekerült a csapatba, az meg úgy történt, nyilván ezután valamilyen szintű kapcsolat kialakult közöttünk, üdvözöltük egymást a versenyeken, meg mit tudom, néha elbeszélgettünk, de semmi ilyen szorosabb egyébként, hogy megfogalmazódott bennem a gondolat, hogy szükség lenne Gergőre, mert tudtam róla, hogy valamelyik egyetemen tanított, most ezt pontosan nem tudom, illetve van neki színész múltja, tehát ő... Musical színész. Igen. És hogy milyen jó lenne, hogyha valaki, aki ismeri a termékeket, jól is beszél, jól is ír, hát ő egy ilyen tartalomgyártó főnyeremény, úgymond, illetve emberileg is, nyilván az annyira valamennyire megismertem, tudtam, hogy egy tök jó srác, egy szerény, majdhogy nem velem korú, pár évvel idősebb csak, és hogy mi lenne, hogyha ő is felvenné a benzáros pulcsit. Többiek hasonlóan gondolták, ők is nyilván ismerték így a versenyekről, OB-król, úgyhogy ő neki ez volt a sztoria. És akkor Pető Gabi, hát Pető Gabit meg az első verseny óta ismerem, ott 2017-ben volt ez az Energofis kupa, amiről beszéltünk, akkor ő is ott volt a faterjával, Barnával, és vele gyakorlatilag minden hónapban találkoztam a vízparton. Én akkoriban így nagyon felnéztem rájuk, mert apa-fia páros voltak, pont ugyanúgy, mint mi, csak ők már jó pár lépcsőfokkal előttünk tartottak, és úgy, amikor úgy beszélgettem velük, az nekem ilyen tök felemelő érzés volt, hogy nem mondom, valaki, akitől lehet tanulni, meg aki így jó példa lehet. És Sisa Józsival volt ő egyébként nagyon jóba, tehát vele páros versenyeken is sokszor indultak már, és úgy alakult, hogy kellett még valaki a csapatba, aki mindenképpen csak a metódra fókuszál, és a metód csapatunkat tudja erősíteni. A Levi ugye mindkét szakákban versenyzik, Gergő is, bár most már inkább ő is a metód felé orientálódik, és akkor merült fel Gabi neve. Őt is ismerte mindenki a csapatból, hát Gabi is szerintem az első Féder OB-n is ott volt már, meg az első metód OB-n, tehát nagyon régi motorosnak számít. Megbeszéltük, és végül úgy alakult, hogy mind a hármuk bekerülhetett a csapatba. Eredetileg úgy volt egyébként, hogy 2 emberrel bővülhettünk volna, 2 emberre kaptunk jóváhagyást a cégvezetéstől, de nem, tehát hogy mindenki annyira beleillett a képbe, mindenkinek megvolt a szerepe, hogy kellene egy fiatal, mert
ez nagyon fontos, ott van Gergő, aki tök jó lesz majd, mint ember, meg tök sokat tud segíteni a tartalomgyártásban, meg ott van Gabi, aki pont egy olyan metódus, akire egyébként szükségünk van, emberileg makulátlanok, úgyhogy sikerült átvinnem a dolgot, és igazából mind a hárman csatlakozhattak. Az ő sztoriuk így volt, mind a három tök más, és mind a háromnak az alapja a személyes kapcsolat egyébként. Tehát még egyszer mondom, az a legfontosabb, hogy emberként ne merüljön fel kérdés, hogy emberileg beleéljen a kollektívába. Egyszerű emberek vagyunk, szerintem nincsenek ilyen sztáralűrjei a csapatnak, vagy hogy mondjam, megközelíthetőek vagyunk, tehát úgy keverünk mindig, hogy mindenki látja, hogy mit öntünk a vödörbe, nem szoktunk így titkolózni, meg semmi ilyesmi. Szerintem hitelesek vagyunk, és ez alapján szoktunk mi válogatni. Ugye említetted a Gergőt, hogy médiába be tud segíteni. Egyébként ő besegít a médiába? Igen, nagyon sokat. Tehát amúgy nem is gondoltam volna, de mind a hárman nagyon lelkesen állnak ehhez a dologhoz is, hogy nyilvánvalóan összefügg az, hogy valaki horgász szponzorációban részesülhet, tagja lehet egy csapatnak, azért valamit adni is kell. Nem tart még ott ugye a horgásport, hogy kizárólag azért fizessenek valakit, vagy támogassanak valakit, mert ez nagyon jó versenyző. Legalábbis nálunk nem tart itt. Biztos, hogy lehet Magyarországon is olyan csapatok, külföldön meg biztos, hogy vannak ilyenek, főleg Angliában, ahol ez talán működik. Bár ott is egyébként mindenki jelen van a közösségi médiában, a top versenyzők és top horgászok közül, egy-két kivétellel talán. Úgyhogy ők ebben nagyon-nagyon sokat tudnak segíteni, ami nagyon pozitív dolog, és amit még mindenképpen szeretnék hangsúlyozni, hogy én most arról beszéltem, hogy főleg így emberileg ki hogyan került ide, de mindenki tud horgászni, tehát az az alapja, hogy mindenki belerakta már azokat az éveket ebbe az egészbe, ami nélkül nem tud működni. Tehát olyan nincsen, hogy valaki, aki kitalálja, hogy ő most horgászni szeretne, fél év múlva egy komoly csapattagja lehet, erre biztos, hogy nincsen lehetőség. Tehát nem lehet megspórolni azokat az éveket, amelyek kellenek ahhoz, hogy valaki egy ilyen karrierutat bejárhasson ebben a sportban. Ugye te egy nagy márkánál vagy, mondhatjuk az Energofish az egyik legmeghatározóbb márka szerintem Magyarországon, illetve át itt a régióban. Így van. A marketinggel foglalkozol ott elsősorban, ilyen marketingmenedzser vagy termékfejlesztés? Mi a fő feladatod vagy a munkaköri leírásodban, mi áll neked? A munkaköri leírásomban nagyon sok minden. De alapvetően... Akkor máshogy kérdezem meg. Azt akartam kérdezni, hogy igazából mondjuk akkor rálátsz azért több területére is a cégnek, és említetted, hogy nincsenek profi horgászok, olyan értelemben vett profi horgászok, akik ezért fizetést kapnak. Ugye téged sem mondhatunk profi horgásznak, hiszen nem azért kapod a fizetésedet, hogy versenyezzél, hanem ez egy járulékos plusz és egy járulékos jó dolog neked is, nekik is, win-win helyzet van, de szerinted nem csak ez az egy nagy márka van már Magyarországon, hogy nem éri meg nekik, vagy nem tudnak szerinted kitermelni egy olyan embert, akinek azt mondják, hogy főállású versenyző vagy, neked csak az a feladatod, hogy versenyezzél, promótáld a termékeinket, és minden hétvégén versenyezzél, országos bajnokság, amatőr bajnokság, mint amire látunk Angliában is azért példát. Szerinted még nem tart itt a magyar piac? Nem bírja ezt el? Én azt gondolom, hogy nem meri még ezt meglépni senki. Ugye azért a jelen gazdasági helyzet is nagyon sok bizonytalanságot rejt és hordoz magában, és lehet, hogy most még finoman fogalmaztam. Szerintem nem meri meglépni ezt senki. Alapvetően a vezető horgászipari cégek, a legnagyobb márkák gazdaságilag biztos vagyok benne, hogy elbírnák azt, hogyha lenne egy versenyzőjük, aki mellé lenne egy dedikált tartalomgyártó kolléga, mint ahogy az Újvári Zsolti jár a Dash Ship-el, talán a Prestonnál, hogyha jól tudom. Szerintem erre financiálisan megvannak a lehetőségek. Nem meri meglépni senki, nem merte meglépni senki, és hogyha eddig nem merték meglépni, akkor szerintem most nem azok az évek jönnek, amikor majd meg fogja ezt lépni valaki. Mindenki egy olyan Jolly Jokert keres, szerintem, aki egyébként azon túl, hogy mondjuk eredményes versenyző és aktív részese tud lenni a tartalomgyártásnak, valamilyen más fronton is a cég hasznára tud lenni. Bármilyen területről lehet szó, akár ilyen fizikai munka, raktár, nem tudom, eladótér, akár a cég irányításában esetleg. Tehát ezt látjuk egyébként a legismertebb, eredményesebb hazai versenyzők szinte mindegyike vagy cégtulajdonos és felépítette a saját brandjét, vagy valamilyen beosztásban, de dolgozik a horgászat és a versenyhorgászat mellett valamelyik nagy márkánál. Én is így vagyok, tehát nekem is
A versenyhorgászat az továbbra is rengeteg szabadidőmet felemészti, nem kizárólag munkaidőben csinálom ezt. Nyilván a hétvége az attól ugyanúgy megvan az 5 munkanap, hogy én szombaton elmegyek versenyezni. Ennek most egyelőre ilyen keretei vannak. Tehát akkor igazából a versenyzés nagy része az te szabadságodnak a terhére, még hétköznapokra szabadságot kell kivenned, vagy olyankor azért azt mondja a cég, hogy csak bennünket képviselsz, akkor azért nem kell szabít kivenned? Elég összetett ez a rendszer, ami mondjuk esetemben ki van dolgozva. Van olyan szabadnapom, amit azért veszek ki, hogy versenyezzek, azért szerencsére olyan is van, amit kivehetek nyaralásra, de még egyszer mondom, még most is nagyon sok áldozatot kíván ez a versenyzés, tehát azt gondolom, hogy ha én a versenyzésből alábbadnék, annak nem biztos, hogy szomorúságot váltana ki például az Energóból rövid távon. Aztán hosszú távon ennek a hatásait nyilván nem tudjuk, de szerencsére támogatnak ebben a dologban. Azt gondolom, hogy panaszkodni nincs okom, de biztos, hogy van még ettől feljebb, tehát biztosan lesz még olyan, amikor valaki ettől kedvezőbb feltételek mellett tud fizetést kapni, és közben a versenyzésre fókuszálni. Ugye beszélgettünk már a social médiáról, te vagy abban nagyon aktív, vagy csinálod a Benzamixnek is a oldalát, a saját oldaladat is, rengeteg TikTok videóba, vagy azt nem tudom, mert én nem annyira TikTokozok, de szerintem ott is aktív vagy nagyon. Igazából arra lennék én kíváncsi, most várjam, mi a fraszt akartam a bökében. Igen, tehát ugye nagyon aktív vagy a social médiában, és mint versenyző is azért oda elég szép eredményeid vannak, hogy szerinted kell ahhoz versenyi eredmény, hogy valaki ismert legyen a social média által, vagy zéró teljesítmény nélkül, úgymond zéró versenyteljesítmény nélkül is el tudtad volna érni ugyanezt ezt az ismertséget vagy népszerűséget? Az a baj, szerintem nem kell. Én nem tudtam volna elérni, mert én nem vagyok egy annyira érdekes figura, nem tudok például a fejemen állva golfozni, vagy nem vagyok egy olyan... Nem tudsz lemenni kutyába ahhoz, hogy a social médiába ennél... Igen, tehát lelki alkatomtól fogva sem lennék erre képes, meg én alapvetően sem a társaság közepe voltam így korábban. Engem szerintem, akik követnek, azok azért követnek, mert tanulni szeretnének abból, amit én előadok úgymond a social médiában, és próbálom egyébként ezt is előtérbe helyezni. Tehát nálam elég kevés olyan tartalom van, ami mondjuk a hasadat fogva röhöghetsz, míg azért azok, akik mondjuk... Baki parádékban azért volt. Hát jó, igen, de azért mit tudom én, tehát például a Sipinek ehhez sokkal jobb érzéke van, mindig nagyon irigylem emiatt, hogy neki annyira jó a humora, hogy nagyon jó nézni, amikor ő így ezt az oldalát szabadjára engedi. Nekem azért nincsen ilyen, tehát én szerintem, hogyha nem lennék eredményes versenyző, akkor rám annyira nem lennének kíváncsiak az emberek. Főleg a TikTok ugye az a felület, ahol talán a legegyszerűbb valós teljesítmény nélkül nagyon sok embert elérni, és nagyon sok követőre szert tenni. Én is követek egyébként olyanokat, akiket csak azért követek, mert tudom, hogy ha megnézem a videóját, akkor legalább egyet mosolygok, hogy valami olyat látok majd, ami úgy egy kicsit kizökkent a mindennapok forgatagából. Én nem ez az arc vagyok, azt gondolom. Ugye te belelátsz egy cégnek az életébe is, megcsinálod ezt a social médiát. Mennyire meghatározó szerinted egy cég forgalom tekintetében az, hogy a social médiában aktív legyen? Szerintem nagyon. Tehát azt gondolom, hogy mostanában már annyira felgyorsult a világ, annyira felgyorsult az életünk, hogy az embereknek szüksége van az impulzusokra, és ezeket az impulzusokat kizárólag a televízióban, de most már inkább az interneten, a social media platformokon kapják meg. Tudok olyan jól menő vállalatról, aki egyébként ezeken a platformokon nincsen jelen, ott más adja az erőt a folyamatos értékesítéshez és a növekedéshez, de azt gondolom, hogy például nálunk, az Energónál, ami céggel, illetve ami fogalommal kapcsolatban sztereotípiák ezreit kellett megpróbálni kiírtani, úgymond az emberek gondolatából, és azért ahhoz, hogy ezt az emberek fejéből kiüsd, ahhoz rengeteget kell dolgozni, és ennek az egyik legmegfelelőbb eszköze a versenyeredmény, illetve az, hogy ezt kommunikálod, és ezt eljuttatod az emberekhez, és megmutatod nekik, hogy figyelj, lehet, hogy 10 évvel ezelőtt nem volt még olyan energós bot, amivel lehetett volna címeket nyerni, de nézd meg, itt van most ez a Bence, aki kizárólag benzárbotokkal, meg felszerelésekkel érte el mindazt, amit elért, és ennek az egyetlen eszköze a social media szerintem, úgyhogy a mi cégünk esetében ez kulcsfontosságú volt az elmúlt években.
Mikor erősítettetek ti erre rá? Mert egyébként valóban az Energo sok-sok évvel ezelőtt én nekem is a horgászboltokban az olcsó, alacsony árfekvésű termékeknek abszolút nem a versenyszéria volt, és akkor egyszer csak megjelent ez a benzármix is. Ugye a Zsolti már régóta, én tudtam, hogy ő energós, de nem volt azért ez így, a Magyarországon legalábbis így nem volt azért így az előtérbe tolva. Az utóbbi 2-3 évben lett szerintem ez így betolva a képernyőbe a benzármix, hogy mikor kezdődött el az, hogy most már tényleg ezekkel az új botokkal, a konkurz, a Blade, majd te elmondod ezeket, mik azok a cuccok, amik most már abszolút azt mondom, hogy egy felső, vagy közép-felső kategóriás verseny cuccok elérhető árba, mert ezek a termékek ezekből az alapanyagokból sokkal-sokkal drágábban elérhetőek más márkákból. Egyébben neked részed is volt? Tehát amikor te oda kerültél, mint versenyző, ezek a te versenyzői tapasztalatod is hatással voltak erre, hogy ez elinduljon, vagy ez egy magasabb szintű cégdöntés volt? Ez is egy nagyon összetett és ilyen sok impulzusból meghozott döntés, nem is tudatos döntés, hanem igazából ez így alakult lépésről lépésre. Ugye Zsolt a márka mindene arca, alapítója, hozzákötik nyilván a Benzármix márkát, hát kihez kötnék. Ő Romániában a versenyző. Tehát ő ott a Döme Gábor, Walter Tamás, Erdei Attila egy személyben, legismertebb horgász, akinek a szavát isszák mind a mai napig, nagyon helyesen, mert elképesztően sokat tud a horgászatról. És rettentő jókat lehet rajta röhögni. Az igaz. Úgyhogy ott a román piacon ez valamilyen szinten egy magától értetődő folyamat volt, hogy elindult a cég azzal, hogy volt nem tudom 5 etetőanyag, meg 2 kukorica, és akkor abból szépen lépésről lépésre eljutott odáig, hogy lett mindenféle felszerelés. Az, hogy bekerültek a képbe a felső kategóriás cuccok, abban már azt gondolom, hogy nekem is nagy szerepem volt. 2019-20-ban jelentek meg az első igazán drága botjaink, a Concours Method féderek, és óriási harc volt ez a cégvezetéssel, hogy megkapjuk az áldást arra, hogy jó van gyerekek, igaz, hogy eddig nem volt 20 000-től drágább botja az egész Energónak, de most csináljunk egy 70 000 forintos féderbotot, mert majd biztos eladjátok. Hát gondolom, ha te lennél a cégvezető, ezt neked is elég nehezen lehetett volna lenyomni a torkodon. Igen. Az Energónál sem volt ez másként, de talán látták a cégvezetők is, hogy valamilyen szinten piaci igény is van már ezekre a felszerelésekre, és az a szintű versenyzés, ahova mondjuk én is eljutottam, az már meg is kívánja ezeket a felszereléseket, hiszen ilyenek nélkül nagyon nehéz mondjuk eredményt elérni hosszú távon. És akkor bejöttek ezek a botok, egész jól el tudtuk adni, szerintem nagyon nagy meglepetést okoztunk ezzel egyébként így piaci szinten, meg nyilván a cégen belül is, hogy erre volt igény, és az egész folyamata ezeknek a prémium termékeknek tök jó ráült az én pályafutásom robbanásszerű. Ahogy te íveltél, úgy jött. Így van. Tehát mondom, Zsolt ugye álló csillaga a román versenyhorgászatnak, ott nincs kérdés mind a mai napig. Viszont az én karrieremmel ezek így szépen összhangban jelentek meg. Én is már aktív szereplője voltam a fejlesztéseknek, és nyilván én örültem a legjobban annak, hogy végre ilyen botokkal horgászhattam, mert nagyon-nagyon megkönnyítették a dolgomat. Emlékszem például a Concours Method botnak a 420-as verziója, az a maconkai VB előtti héten jött meg, tehát hogy ott például a Pál István mozgatta meg az összes kapcsolatát, az ügyvezető igazgató, megmozgatta az összes kínai kapcsolatát, hogy valahogy egy kartonnal érjen ide abból a botból, mert egyébként nem tudom, októberre ért volna be, a verseny meg szeptember 20-án volt talán, de bejött, megnyertük a VB-t, csak azokkal a botokkal horgáztam, ugye mindkét nap a gáton, oda lehetett utána tenni melléjük, hogy figyeljetek srácok, itt ez a bot, egy világbajnoki arany és egy ezüstérem az, amit így azonnal első bevetésre tudott produkálni, aztán utána ezek így sokkal könnyebben mentek. Úgyhogy azt gondolom, hogy ezeknek a prémium kategóriás termékeknek a fejlesztése és az én karrierem, ez egy nagyon jó egybeesés volt, és nagyon-nagyon sokat segített, főleg a magyarországi értékesítésben, Romániában is, de például ezekben a prémium cuccokban egyébként sok olyan termék van, ami Magyarországon is erősebb, mint Romániában. Etetőanyagban ez mondjuk totálisan elképzelhetetlen lenne, mert ott a benzár, a tímár és a maros egybe, nálunk meg van egy tímár, meg egy maros, és akkor mellé már nagyon nehéz oda tenni akármi mást. Hát akkor megtudtuk azt, hogy igazából a felszerelések veled együtt íveltek, és szóba került már a világbajnokság is. Én
kicsit elkanyarodunk akkor most így a termékfejlesztésről, nem akarok ilyen nagyon nagy üzleti titkokat kiszedni belőled, de beszéljünk már akkor egy kicsit a versenyhorgászatnak, arról a válfajáról, amit említettél, hogy világbajnokság. És ugye nem tudok elmenni szó nélkül amellett, hogy kétszeres magyar bajnok vagy most már metódban, egyedüliként vagy, azt hiszem, hogy kétszeres magyar bajnok egyenlőre. A világbajnokságon pedig ugye van 2 egyéni ezüstérmed. 3, bocsánat, 3, rasszus. Tehát van 3 egyéni ezüstérmed, és mindig nagyon, nem mondom azt, hogy sajnáltalak, mert az nem jó szó rá, hogy sajnáltalak, de tehát, hogy tudom azt, hogy borzasztó rossz lehet azt megélni, hogy ugye egyszer 2 egyessel is lecsúsztál, és fogott súllyal lett, az a legszarabb egyébként. Ez kétszer volt amúgy, kétszer volt, tavaly is így volt. Így van, és egyszer volt úgy, hogy egy egyes meg egy 2-essel lettél második. 3 világbajnoki második helyezés, te hogy élted ezeket meg? Mindegyiknek megvan a maga sztoria, és egyébként bennem egy nagyon pici hiányérzet van csak ezekkel kapcsolatban. Ugye a maconkai első VB a szakákban, első VB nekem, egyszer voltam korábban világversenyen, a Barsányi Mikinek mentünk hátterezni még osztállátóba a Féder VB-re, 20-ba talán, vagy 19-be. Hát ezen a VB-n dobogóra állni, hazai pályán, ott voltak a szüleim, ott volt egy csomó ismerősöm, olyanok, akik például ott voltam Imre, aki az első versenyeimen volt velem, egy csomóan szurkoltak. Ez akkora élmény volt, hogy nekem ott egyetlen gondolatom se volt, hogy basszus, amúgy, hogyha mondjuk helyet cserélünk Petivel, és akkor én ülök az ő helyén, ő az enyémeken, akkor lehet, hogy élettem volna a világbajnok ilyen. Meg se fordult a fejemben, egyszer se. Most a 3. ezüstérem után gondoltam ezeket a dolgokat végig egyébként, hogy hol, mi múlt. Ez nekem a világ boldogsága volt, hogy ott kétszer is dobogóra állhattam, soha nem fogom elfelejteni. Ez biztos, hogy a legjobb VB volt, amin valaha részt vettem. A csapat miatt is, az eredmény miatt is, a helyszín miatt, a peca miatt, minden miatt. Aztán a második volt Dél-Afrika. Ezzel kapcsolatban van bennem hiányérzet. Ott az első fordulóban ugye jó súlyt fogtam, valami 70-valahány kilót, de nagyon sok halam elment, és a német srác vert meg, ő egy ilyen 18 kilóval fogott talán többet nálam. Aznap reggel úgy keltem fel, hogy nem éreztem így jól magam. Nem éreztem jól magam a bőrömben. Nem azért, mert izgultam, hanem, mint utóbb kiderült, bolyongott bennem valami, ilyen nem tudom micsoda, ilyen 2 napos influenza vagy valami, tehát fájt a fejem, fájt a torkom, nyilván nem mondtam, mert nem mondtam, de én mondtam volna. És abban a napban biztos, hogy benne lett volna az 1-es, tehát ott egy 100%-os és teljesen fejben egyben lévő Szabó Bence, ezt a 100 méteres pecát, amit aznap csinálni kellett volna, tuti, hogy megvertem volna azt a németet. Nem tudom, melyikük volt, lehet, hogy azóta már jó barátom, úgyhogy nem akarom a képességeit semmiképpen sem degradálni, de biztos vagyok benne, hogy meg tudtam volna verni, mert ez az én pecám úgymond, meg ezt szeretem a legjobban, amikor ilyen 90-100 méter és nagyon sok halat fogni, de ugye nem jött össze, akkor nagyon csalódott is voltam egyébként, sajnos pedig ugye 5 ponttal, és 2 horgásztál pedig, tehát azért nem az rossz egy világban. Igen, de azért maximalista vagyok, és egyébként a szívem mélyén nagyon csalódott voltam amiatt, hogy 2-es lettem. Annak nagyon örültem, hogy a csapat hát szinte megnyerte a VB-t, mert volt nem tudom 8-10 pont előnyünk, és azért akkora fordulat nem állhatott be, hogy itt ne nyerjük meg. De ott éreztem, hogy ebben a napban biztos, hogy benne volt az 1-es. Aztán ugye másnap meg is csináltam, 113 kilót fogtam, nem ment el halam, jól horgáztam abban a VB-ben, és ugye utána kiderült, hogy Peti 2 1-essel megnyerte, nagyon megérdemelten, én pedig több halat fogtam a 2 nap alatt, mint Peti, még így is, hogy az első nap 2-es lettem, de 3 ponttal csak második tudtam lenni. Akkor egyébként ennek is nagyon örültem, mert itt a lélektan meg ugye úgy alakult, hogy az első nap, bármennyire is hülye hangzik, ez egy 2-es és egy toronymagas csapatvezetés után, az egy kicsit mélyen voltam, de a második nap meg nagyon jól sikerült, megnyertük a VB-t, kiderült, hogy felállatok a dobogóra egyéniben is, a bankett rohadt jó volt, fú de jó volt, kár, hogy elment az áram ugye elég korán, úgyhogy ennek is, innen is úgy jöttem az, hogy jaj, de jó volt, tényleg, nem maradt bennem hiányérzet, csak utólag visszagondolva. A tavainál pedig, hogy az első nap az nagyon sima volt, hál' Istennek, az igazából ilyen minden a tervek szerint alakult, meg is volt a peca, meg jól is ment, megfogtam a pontyot, a második dobásra, az nyilván jelentett 10 hal előnyt azonnal, az egy tök ideális nap volt.
A második nap meg minden rosszul alakult, mert nem fogtam meg a pontyot, amit mindenki más megfogott a környékemen, és egész nap hátrányban voltam a többiekhez képest. De horgodon volt, vagy nem is jött? Horgomon volt, elment. Egyetlen haj sem ment el szerintem egész héten, ez a ponty ez elment, leakadt, nem történt semmi, félúton leakadt, nyilván volt már ilyen, meg lesz is még, és akkor úgy végig hátrányban voltam, Kristóf is végig azt mondta, amit látott, hogy 2-4 között vagyunk. Na, az egy nagyon stresszes nap volt, tehát a VB-n annyira még nem volt kényelmetlen a láda, mint akkor, mert tudtam, hogy a csapat eredmény is veszélyben van, ezt ő nem mondta ugyan, de kisilabizáltam, mert amikor kérdeztem a csapatról, soha nem válaszolt, mindig csak ilyen hülyeséget mondott, hogy hát nem tudom, ő jól áll, ő nem áll jól. Tehát soha nem mondta meg, hogy amúgy kurva nagy baj van, mert szerintem félidőnél még elég szarul álltunk. Igen. Én nem tettem volna tétet arra, hogy dobogósok leszünk a félidőn. Ja. Az így van. Úgyhogy az meg egy nagyon kényelmetlen szituáció volt, és akkor jól sikerült az utolsó óra, felálltam, nagyon-nagyon rossz kedvem volt, nagyon mérges voltam, nem tudtuk még, hogy áll a csapat. Engem 2 és 4 közé rakott Kristóf. Akkor akivel versenyeztem, talán német vagy bulgár, vagy nem is tudom, 2 is fogtak pontyot még a végén is, hát mondom, ez nem igaz, hogy ők fogtak 2, nem is lakik pontja vízbe, szinte az fogtak 2, én 1 sem, ami volt, az elment. Oda jött Klasek a végén, ő volt a szektor legszéle, 118 darab halat fogott, hát mondom, jó, én 72-t, vagy nem tudom, 67-et, hát akkor mondom az egyes, mondjuk nem számítottam, hogy egyes leszek, de hát amikor megtudtam ezt a számot, akkor legszívesebben elsüllyedtem volna szégyenembe. És akkor elkezdődött a mérlegelés, az egyik bulgárt megvertem, akivel versenyben voltam, a másikat is, utána megvertem a németet is, akkor már tudtuk, hogy a 2-es megvan, közben kiderült az is, hogy a csapat is meg lesz dobogó ezüstérem, és utolsó volt Klasek. Én akkor pont Bettinával beszéltem a kedvesemmel telefonon, én még nem örültem egyébként, nagyon mérges voltam még mindig, de felrakták Klasek súlyát, és akkor 11 000 nem tudom valami, nekem 12.400 volt, és akkor Kristóf üvöltött ilyen 200 méter, hogy megvan, egyes lettél, megint szaladt vissza, mint egy gyerek, az nagyon jó pillanata volt egyébként így az egész horgászkarrieremnek. Közben beszéltem Bettinával, és ő is elkezdett újongani, az ilyen nagyon, nagyon megmaradt bennem. Úgyhogy akkor is annyira örültünk annak, hogy egy 2-4-ből lett egy 1-es, és akkor 2 1-es, plusz kiderült, hogy megvan a csapatezüst is. Onnan se úgy jöttem haza, hogy basszus, megint csak második lettem. De akkor azt hitted a 2 1-essel, hogy világbajnoki cím is meg lesz? Nem, vagy akkor nem. tudtad, hogy a román srác azt tudtam, mert azt mondta Kristóf, hogy a Vukulescu a másik alszektorába ült a C-szektornak, mondta, hogy nem tudom, félidőnél volt neki 80 hala, és hogy duplázza a 2-es, tehát hogy az reménytelen volt. Nem is gondolt, tehát egyetlen pillanatig se gondoltam az egyéni világbajnoki címre aznap. Szerintem Afrikában nem is gondolhattam, Maconkán meg még annyira rutintalan voltam, hogy ott egyébként a második nap az kifejezetten nehéz volt, és ott tényleg csak a pecára kellett fókuszálnom, úgyhogy ott se gondoltam erre. Még egyszer se hittem el, hogy egyéni világbajnok vagyok, tehát még nem kellett megélnem azt a kudarcot, hogy azt hiszem, hogy megnyertem, és utána kiderül, hogy hát amúgy mégsem, mert megvert valaki súlyjal. Úgyhogy nekem ez mind a 3 ezüstérem felejthetetlen, és mind a 3-nak úgy alakult a lélektana, hogy ezekről a VB-kről én 100%-osan elégedettel jöttem haza. Nyilván, hogyha megnyertük volna a Plovdivba a csapatot, az még azért hozzátett volna, de nem hiszem, hogy okunk van szégyenkezni egy VB ezüstéremmel. Ne, abszolút nem. Majd idén Portugáliába. Lesz lehetőség. Nem lehet könnyű, de meg oda tesszük. Azt tudni. Említetted ugye az első 2 VB-n ugye Peti állt a dobogóra előtted, és nem is talán a Sipinek volt egy ilyen mondása veletek kapcsolatban, hogy a Petikét mondta, hogy ő a fociba, mintha ő lenne a Messi, aki egy ilyen tehetség, így született, hogy hal van a fejébe, meg vagy te vagy a Ronaldo, aki egy iszonyatos szorgalommal, és amiket eddig elmondtál egyébként, ez valóban így van, hogy borzasztó nagy szorgalommal, meg egy kicsit biztos, hogy nagyobb áldozatvállalással, hiszen te azért munka mellett csinálod ezt, és egyetemet végeztél, meg egyéb dolgokkal is foglalkoztál emellett, és így tudtál 29 éves korodra eljutni erre a szintre, hogy te ezt hogy tartod? Ez helytálló szerinted ez a megfogalmazás? Ez az összehasonlítás, hogy Messi, Ronaldo? Figyelj, van biztosan valóság alapja ennek az összehasonlításnak. Sipi ugye mind a kettőnket elég jól ismeri, úgyhogy gondolom nem véletlenül mondta ezt, de azért
egészen más karrierutat jártunk be mind a ketten. Peti már 5 éves kora óta mindent alárendel a horgászatnak, míg nekem gyakorlatilag egy 10-essel később, ilyen 15 éves koromtól kezdve alakult úgy az életem, hogy ez lett a fő szenvedélyem és tevékenységem. Sokáig irigy voltam egyébként rá, főleg akkoriban, amikor ő így nagyon berobbant, és megnyert mindent, amin elindult. Én pedig ugye ekkor még nem tartoztam a top versenyzők közé, csak próbáltam közéjük kerülni, de aztán megismertem őt, és sok VB-t eltöltöttünk már együtt, nem egyszer horgáztunk együtt. Azt gondolom, hogy ilyen különleges kapcsolat a miénk bizonyos szempontból. Szerintem Peti is tisztel engem, én is tisztelem őt, és nem cserélnék vele. Tehát biztos, hogy sokan irigyek arra, hogy nagyon sokat tud horgászni, gyakorlatilag bármennyit, amennyit szeretne. Én ezt nem sajnálom tőle, tehát én nem tudnék horgászni heti 5 napot, biztos vagyok benne. Még ha megtehetnéd se. Igen, még ha megtehetném se. Nekem másra is szükségem van ahhoz, hogy így meglegyen a lelki békém, meglegyen a boldogságom. Úgyhogy szerintem lehet utána csinálni, ez pont egy olyan dolog, mint amikor a fotelhuszárok okoskodnak, hogy hát a Szoboszlai mit csinált, hát adott a lehetőség, meg kell próbálni felülmúlni. Petinek nyilván a családja mindent alárendelt a karrierje érdekében, ő pedig kihasználta ezt a lehetőséget, és elképesztő munkával jutott el oda, ahova. Úgyhogy örülök neki, hogy minket erősít, és hogy nem ellene kell horgászni mondjuk egy VB-n, hanem a csapattársaként. Persze azért van lehetőség küzdeni vele a hazai versenyeken, és nyilván, hogyha sikerül őt megelőzni mondjuk egy 8 fordulós metódóbén, akkor az emeli az egésznek a rangját és az erkölcsi értékét mondjuk az én szememben. Tehát ezekre az eredményekre, amikor őt sikerül megvenni, azokra kiváltképpen büszke vagyok. Nagyon őszintén mondtad, hogy volt idő, amikor irigykedtél rá. Keves emberik ezt én azt gondolom bevállalni a versenyzők közepette, hogy bizonyos emberekre irigyek. Most nem is konkrétan a Petire vonatkozó irigységre akarok én rákérdezni, csak hogy szerinted így versenyzőknél ez az irigység, ez miben tud megnyilvánulni? Ez hogyan jöhet ki, hogy magába puffog, hogy könnyű neki, meg vagy nem tudom ezt így elképzelni. Hogy Szerintem leginkább így egyébként, hogy vagy magában puffog, vagy esetleg a társaságával kibeszéli, úgymond ez a másik. Könnyű neki, mert... Igen, így van. Ez nyilván egy nagyon divatos dolog, manapság, meg lehet, hogy régen is az volt, hogy hát kibeszéljük a másikat. Hát a háta mögött. A háta mögött persze, nem szemtől szembe, semmiképpen, így van. Szerintem ez ebben tud leginkább megnyilvánulni. Aztán azért, aki egy picit reálisan és józanul nézi a dolgokat, basszus, hát ki nyerjen, ha nem az, aki a legtöbbet beleteszi, aki a legjobban csinálja, aki a legpontosabban dob, aki a legnagyobbat dob. Én is kaptam most az elmúlt héten, meg az előtti héten is 2 rohadt nagy pofont Török Bálinton, amatőr egynapos versenyen, amatőr, hát vagy kisebb versenyen, tehát nem ilyen többfordulós versenyen. Én a világranglista vezető Metód horgász, kimentem és horgáztam egy 5-öst, meg egy 3-ast. Nyilván nem fogom kirakni az ablakba egyiket sem, nagy kudarcok ezek ilyenkor, de hogyha valaki jobban csinálja az adott feladatot, jelen esetben például messzebbre dob, vagy szebbre horgászik messzire, jobban érkezteti a kosarat, akkor annak gratulálni kell, és meg kell próbálni felzárkózni a szintjére. Úgyhogy én ezt most már így nézem, lehet, hogy pár évvel ezelőtt még nem így néztem, mert az én jellemem is alakult nyilván az évek alatt, de azt gondolom, hogy ez a hosszú távú fejlődés titka, hogyha azt érezzük, hogy valaki jobb valamiben nálunk, akkor meg kell próbálni utolérni, vagy pedig elfogadni, hogy ő a jobb, ezért ő fog nyerni. Mondtad ezt a fejlődés dolgot, mi Szabó Bencének a gyengéje? Tehát mi az a terület szerinted a horgászatban, amiben fejlődnöd kell? Lehet ez technikai vagy mentális dolog is? Én azt gondolom egyébként, hogy én semmiben sem vagyok a legjobb, tehát mondjuk technikailag nem én vagyok a leggyorsabb, nem én dobok a legnagyobbat, fejben biztosan a legjobbak közé tartozom, de mindenben szeretnék még fejlődni, tehát úgy technikailag, úgy tapasztalati szinten. Szerintem a horgászat egyébként erről is szól, hogy nincs olyan, hogy te már mindent tudsz. Biztos, hogy Erdei Attila is tapasztal új dolgokat, amikor kimegy a Marosra, nem tudom, 1526-szor. Én is szeretnék még nagyon sok dolgot megtapasztalni, főleg a vadvízi horgászatban, főleg a folyóvízi horgászatban. Erre most a litvániai Féder VB egyébként remek alkalmat kínál, csak remélem, hogy nem a tapasztalat lesz sok, hanem esetleg eredmény is, ez nyilván jobb lenne.
de tanulni nagyon sok mindent szeretnék még a sportban. A gyakorolható dolgokat folyamatosan gyakorlom, tehát azokat próbálom szinten tartani legalább. Ha hiányosságom van, azt próbálom fejleszteni. Most például az elmúlt héten emiatt a törökbárinti fiaskó miatt a távoli horgászatot gyakoroltam, és a második versenyre azért tudtam is ebben előre lépni, még ha eredményben nem is olyan sokat, az érzés az egész más volt, hogy leszálltam a ládára, hogy jobban ment sokkal a 130 méter, meg a 135 méter, volt értelme dobálni például a héten. Ilyenek szerintem mindig lesznek, meg kellenek is, hogy legyenek, mert így garantált az, hogy az ember nem fog elkényelmesedni. Most ha mindenbe te vagy a legjobb, akkor igazából minek csinálod az egészet, úgyhogy szerintem folyamatosan jönnek majd ilyen tapasztalatok. Meg hát ez megerősített engem abban, hogy igazából a kudarcokból lehet a legtöbbet tanulni, mert itt is ugye volt 2 kudarc élmény, ami azt mondta, hogy rávilágított egy olyan területedre, amiben még fejlődnöd kell, és akkor te meg vagy olyan fanatikus, meg maximalista, hogy na, akkor nekiállok, és akkor kimegyek Törökbálintra, akár egy órára is, meg gondolom munka után. Így volt, igen. És hogy akkor dobni, hogy azt a Petőmázli Rolandot le lehessen dobni, hogy a látókat. Így van. Igen, tehát ez biztos, hogy egy nagyon nagy erő benned akkor a jövőre nézve is, hogyha te így állsz hozzá a dologhoz, hogyha látod azt, hogy mi a te hiányosságod, akkor azon szeretnél fejledni. Hogy látod egyébként magát a magyar metódmezőnyt teljes egészébe? Akár üzletileg is, most egy kicsit visszatérhetünk arra, ugye, mint az Energónál üzletileg, illetve a versenyzői mezőny. Mi az, amit te tudnál tanácsolni egy ilyen most elinduló versenyzőnek, aki a metód szakákba, vagy akár a hosszú előkész szakákba elindulna? Mire számítson, hogy fogjon egyáltalán neki? Hát amiről beszéltünk már korábban, és ezt én nagyon-nagyon tudnám javasolni, és nem feltétlen a benzár, de hogy valami márkát válasszon, és amellett tegye le a voksát, mert olyan szinten széles a választék, főleg csali és etetőanyag és aroma fronton, hogy abban ember legyen a talpán, aki eligazodik. Tehát nekem valamilyen szinten ez az életem, de biztos, hogy nagyon sok horgászboltban találkoznék olyan termékkel, amit még életemben nem láttam, és amelyik gyártóról még életemben nem hallottam. Úgyhogy szerintem ez egy fontos lépcsőfok a tudatos versenyzés irányába, akár már az első pillanattól kezdve. Válasszunk egy gyártót, kezdjük el megismerni a termékpalettát, hiszen a nagygyártók palettáján már minden adott ahhoz, hogy te eredményes versenyző legyél. Lehet, hogy a másik cég terméke egy picit kisebb, vagy picit nagyobb, vagy picit más színű, az a narancssárga csali, vagy nem mangós, hanem ananászos, de alapvetően minden adott ahhoz, hogy te előre tudjál lépni, tanulni tudjál és fejlődni tudjál, úgyhogy ezt mondjuk mindenképpen javasolnám. Egyébként a mezőny szerintem évről évre erősebb, és most már elmúltak azok az idők, hogyha mondjuk egy élversenyző, legyek mondjuk én, beül egy ilyen kisebb egynapos versenyre, akkor ott igazából félkézzel is szektor első tud lenni. Volt időszak, amikor éreztem ilyet, például tavaly sikerült úgy indítanom az évet, hogy 7 versenyből 7 egyest horgáztam. Na most az elmúlt 5 versenyen 3-astól jobbat nem horgáztam, és kivétel nélkül ilyen amatőrnek titulált versenyekről van szó, úgyhogy nagyon kemény szerintem a mezőny, és biztos vagyok benne, hogy az országos bajnokság is minden eddiginél keményebb lesz. A helyszínek is új impulzusokkal fogják majd ellátni a mezőnyt, úgyhogy nagyon komoly kihívás most már helytállni egy országos bajnokságon, de még egyszer mondom, most már az amatőr versenyeken is nagy dolog szerintem egyest horgászni, vagy megnyerni egy versenyt. Hát, te most, mint ugye termékekkel is elég jóban tisztában lévő versenyző, egy amatőr versenyzőnek, aki azt mondja, hogy el akarok indulni egy metód országos bajnokságon, szerinted mi az az alapszett, amivel rendelkeznie kell? Mert sokan jönnek azzal, hogy hát azért nem merek elkezdeni, mert hogy venni kell ládát, meg minden ilyesmiket, ami nem biztos, hogy így van. Figyelj, szerintem a láda az utolsó dolog, amire szükséged van egy metód versenyen. Ha most a selejtezőkről beszélünk, akkor bőven tudsz választani olyan helyszínt, ahol alapvetően pontra kell horgászni, és egy pontyhorgászatnál a botkezelési sebesség, tehát az az idő, illetve az a készség, ami a bot vízparton történő kezelésével függ össze, tehát amiben tud segíteni a láda, az századrangú szerintem. Tehát, hogy te most fél perc alatt töltöd meg a metódkosarat, vagy lépned kell 2 a vödörhöz, és ott töltöd meg a metódkosarat 45 másodperc alatt, szerintem semmit nem számít. Ezt alá is tudom támasztani ugye azzal az eredményemmel, amit a ládaborulós napon elértem a Törökbálinton, 2 leszúróval, szék nélkül földről horgáztam a fordulót, és csináltam 90 nem tudom valány kilóval tó egyet.
szerintem meg lehet csinálni, nem a láda az elsődleges. Szerintem amire mindenképpen szükség van, azok a botok, tehát botokból kell rendelkezni olyannal, ami az adott versenypályára szükséges, és annyival, amennyivel az ember már biztonsággal és magabiztosan be tud ülni egy versenyre is. Én azt javaslom egyébként, hogy egyfajta botból legalább 2 darabbal rendelkezzen mindenki, hiszen bármi történhet egy verseny során. Például a legutóbbi törökbálinti versenyemen én is eldobtam egy szereléket, mindenkivel megesik. Hogyha nincs alternatíva, akkor azért a szereléssel eltöltött idő az nagyon tud fájni a végén, és nagyon komoly kilogrammokban mérhető hátrányt jelenthet. Úgyhogy szerintem mondjuk egy 360-as, egy 390-es és egy 420-as botsor, mindegyik méretből 2-2, és hogyha még specifikálni kellene, akkor a 420-as az legyen egy igazi távdobó tényleg, amivel az ember tud horgászni nagyon messzire is, a 390-es az szintén egy erősebb bot, amivel legalább ilyen 90 méterig el lehet látni, a 360-as pedig legyen egy lágyabb bot, amivel mondjuk a keszeget és a kárázt is meg lehet fogni még talán 65-70 méterről is, ilyen botok is vannak már manapság szerencsére egészen megfizethető áron is, úgyhogy mondjuk egy 6 bottal, nyilván hozzá a hatorsóval, én már bemernék ülni bármilyen versenyre. A csalik tekintetében te hogy állsz a csalikhoz? Én azt látom a versenyeken, hogy van akinek egy egész szatyornyi, egy egész táska tele van, tehát egy horgászboltot ki tudna belőle szolgálni. Te hány csalival ülsz le egy versenyre, és neked mi a szempontod a csali választásnál? Metódról beszélünk. Figyelj, amúgy most nagy bajba vagyok én is egyébként, mert az előző évi fejlesztéseink azok annyira jól sikerültek, hogy most van 25 olyan csalink, aminek egyébként tudnék helyet szorítani a tálcámon, és tudnék mondani olyan szituációt, amikor ahhoz nyúlnék. Úgyhogy most elhatároztam, hogy vettem egy ilyen, hát szerintem 2 literes zárható Nitro Eva edényt, és az a szabály, hogy ami abba belefér, az benne van a táskába, és többet nem vihetek magammal semmilyen körülmények között. Ebbe is belefér azért egy 20 doboz, tehát úgy van nálam bőven alternatíva, de amúgy a tálcára mondjuk 3-4 doboztól többet komoly versenyen soha nem raktam ki. Nyilván próbálok úgy menni mindig versenyre, hogy azért felkészült vagyok, és ha a tavat nem is nagyon ismerem, akkor legalább megpróbáltam információt gyűjteni róla, hogy milyen halra kell horgászni, milyen távolságra kell horgászni. Mondjuk ez a 2 dolog már megadja, hogy milyen horogban célszerű gondolkodni. Ha messzire kell nagy pontra horgászni, biztos nem fog kelleni 14-es, 16-os horog, és biztos nem fognak kelleni a mikrocsalik. Ha meg 40 méterre kell keszegezni, akkor nem a nagyméretű twistereket fogom magammal vinni, hanem a pici csaliainkat. És akkor, ha már a csali mérete nagyjából megvan, akkor mondjuk kiválasztom azt a 3-4 fajtát, ami nekem jól működött az elmúlt években hasonló jellegű vizeken. Biztos van közöttük egy barna csali nélkül már nem ülök le sehova. Biztos van közöttük egy fehér, biztos van közöttük egy narancssárga, és mondjuk akkor ezzel a 3 favorit színemet azt el is árultam. Lehet, hogy teszek még közéjük mondjuk egy olyat, ami vérző, mert például a tavalyi Metód OB döntőn én egy vérzőcsalival horgáztam minden nap, és borzasztóan jól működött. Úgyhogy megpróbálom a lehető legészszerűbben összeválogatni, hogy mire lehet szükség. Aztán, hogyha véletlenül verseny közben máshogy alakul, akkor előveszem ezt a nitrótáskát, és beletúrok, hogy mi van még ott. Ugye említetted most az előbb ezeket a csalikat, meg a vérzőcsalit, hogy tavaly azzal horgáztál, hogy te hogy látod a csali fejlődést? Ugye beszélgettem már sok mindenkivel erről, azért kíváncsi vagyok a te véleményedre is. Ugye én azt látom, hogy ez a vérzőcsali, hát most ez is így visszajött úgymond a divatba. Uh-huh. Volt ez a vérzőcsali már az, hogy az Ózing annak idején jó pár évvel ezelőtt, akkor berobbantak ezek a wafterszek, most utána mindenki wafterszeket gyártott, most nem is tudom, horgászik-e valaki egyáltalán singing csalival, vagy pop-up csalival. Nem nagyon. Nem nagyon. Pedig hát lehet, hogy... Tehát mitől függ az, hogy most mi a divat? Mert igazából nem a halak diktálják, mert a halakkal senki nem beszél, ugye a hal az eszi meg, amit bedobunk elé. Hogy mitől függ az, hogy most például megint elindultunk felé a vérző csalik irányába, és hát gyanítom, hogy nektek van, akkor biztos, hogy már mindenkinek lesz ebbe az évbe, és lehet, hogy vérezni fog az egész víz, mert mindenki ezeket fogja bedobálni. Hogy mi alapján dől ez el, hogy most mi lesz a trend? Arról tudok beszélni, hogy nálunk zajlik ez a folyamat. Alapvetően 3 impulzusból táplálkozik maga a termékfejlesztés, főleg akkor, hogyha a csalikról beszélünk, illetve mondjuk etetőanyagokról és aromákról. A legfontosabb az a saját tapasztalat, amit
most már több országból gyűjtünk, alapvetően ugye Romániából és Magyarországról a legtöbbet, de hála a világversenyeknek egészen sok helyre eljutottunk már az elmúlt években, például a tavalyi bulgáriai VB-n is sok olyat tapasztaltunk, amit előtte egyébként nem, és amit lehet, hogy meg se tapasztaltunk volna Magyarországon például, mert egyszerűen nem ilyen jellegűek a vizeink. A második az a vásárlói visszajelzések, tehát a horgászok is rengeteg üzenetet küldenek, nagyon sokszor beszélgetünk akár a horgászkiállításokon, akár a vízparton arról, hogy nekik mire lenne szükségük. Például volt a twisterek kapcsán, amikor megjelentek, ezek már kapásból kétszínű kivitelben jelentek meg, és az egyik legfanatikusabb Benzármix rajongó barátom, Simon Szorand akkor mondta egyből, hogy miért nem csináltunk már belőlük egyszínűeket, és ha már egyszínű, akkor legyen már vérző, mert a régi vérzőcsalik azok mennyire jók voltak, és akkor igazából megszülettek ezek a csalik, mert ezt a visszajelzést ezt abszolút helyén valónak éreztük, meg több helyről is megkaptuk, úgyhogy ez is egy nagyon fontos impulzus, és a harmadik dolog, azt mondtam? Kettőt mondtam talán. Kettőt. Saját tapasztalatok, vásárlói visszajelzések, és mi volt a harmadik közben? A versenyeket mondtad, hogy az több országból össze versenytapasztalatok. Ja, igen. Tehát alapvetően a személyes és maga a csapat, mert ugye gyakorlatilag egy ilyen 10-15 horgász van, akivel ilyen szempontból is kapcsolatban állunk, hogy ötleteket gyűjtünk, tesztelik a termékeket, használják a termékeket, úgyhogy ebből a tudásbázisból állnak össze általában az új termékeink. Most az idei 3 új csalink kapcsán csak nagyon röviden elmondom, hogy a mikrovafterek azok pont a bulgáriai tapasztalatok miatt születtek, hiszen te is tudod, hogy kimentünk oda horgászni ezekre az ekkora kárászokra, és nem volt olyan csalink, ami jó lett volna. Ugye Balázsnál volt végül ez a fiúka pop-up, amit ugye farigcsálni kellett, meg leesett minden csalizásnál, tehát jó volt, hogy volt, de amúgy ettől tudtuk, hogy sokkal jobb csalink is lehetne, és mondjuk ez a mikrovafter ez ennek mentén született meg. Nagyon pici, de nagy felhajtó erejű, hogy a nagyobb horgot is kikönnyítse, mert az nyilván jobban akad. Az alakja lehetővé teszi a csalitüske mellett a szilikonkarikás felkínálást is, amivel a román válogatott ugye elpicsázott minket alaposan. A Bullet Wafter is nagyjából gondolatok mentén született meg, ez egy ilyen tök univerzális csali lett 2 méretben, új ízekben és olyan formavilággal, ami szintén lehetővé teszi ezt a szilikonkarikás felkínálást. Erre egyébként a román piacon van kifejezetten nagy igény, és van a vérző twister, amiről pedig beszéltem már korábban. Ezzel a csalival horgáztam én egyébként a legtöbbet, tehát nekem ez a csali volt a projektem, illetve a mikrovafter, Zsolt pedig a bulletet vitte úgymond, és például ezt a fejlesztési folyamatot is így egész jól le tudtuk osztani egymás között. A vérző twisterrel magyar bajnokságot nyertem, úgyhogy ez tényleg átment azért minden vizsgám. Említetted ezt a csali tüske, illetve a kis szilikonkarika, hogy a román válogatott ezzel horgásznak. Te pedig én úgy tudom, hogy csali tüske. Legalábbis amikor tavaly együtt voltunk az Abérton, akkor ott kötözgettétek a kis vékony fonotra. Te kitartasz emellett, hogy ez a vékony fonottan történő csali tüskés felkínálás a jobb, vagy pedig a szilikon? Mi lehet a kettő között a különbség? Néztetek már ilyen víz alatti dolgokat, hogy melyik hogy működik? Sokat foglalkoztunk vele mostanában, mert azért ez a bulgáriai fiaskó, ez nagyon jó VB volt, nagyon örülünk az eredménynek, de azért nagyon elvertek minket, és nem szégyen attól tanulni, aki jobb tőlünk valamiben. A román csapat ezt jobban megoldotta, ezt a finom kárászhorgászatot egyértelműen. Én azt gondolom, hogy azért tudtak ők gyorsabbak lenni, és több darab halat fogni, mert többet dobtak, és kevesebb időt töltött a szerelékük a parton. Nekünk ezt a csalit, amit használtunk, ezt gyakorlatilag minden dobás után cserélni kellett, közbe farigcsálni kellett, nagyon sok időt kellett vele foglalkozni, amit egyébként magára a horgászatra is fordíthattunk volna ténylegesen. Ők pedig beletettek, gondolom, valami kemény, nagyon pici csalit ebbe a szilikonba, és én még azt is el tudom képzelni, hogy egyetlen egyszer se csaliztak az 5 órás forduló során, ami biztos jelentett egy 30-40 dobás pluszt, abból mondjuk, ha minden második hal, az is 15-20 hal előny, úgyhogy igazából nincs is miről beszélni. Tehát szerintem itt a szilikonkarikának ez volt a legnagyobb előnye, így van. Bár egyébként, hogyha vizsgáljuk így víz alatt a kettő működését, a szilikonkarika és a tüske működését, akkor azon túl, hogy nyilván a szilikon könnyebb, mint a tüske, tehát adott csali egy nagyobb horgot jobban kikönnyít, mint tüskével, egészen máshogy is viselkedik az előke, hogyha
hogyha ezt így megnézegetjük egy akváriumban, akkor azt fogjuk látni, hogy a szilikonkarikás csali felkínálással nehéz ezt elmagyarázni, de nem a horgunk, hanem az egész előkénk lesz egy picit könnyebb. Tehát el tudom képzelni, hogy van olyan szituáció, amikor a hal könnyebben fel tudja szippantani ezt az egységet, még akkor is, hogyha mondjuk csalitüskével, ugyanazzal a csalival, kisebb horoggal, nagyjából ugyanúgy áll a mederfenéken a horgunk. Úgyhogy érdemes szerintem ezzel foglalkozni. Sisa Józsi most nagyon beleszeretett ebbe a szilikonba, ő idén az összes versenyén szilikonkarikával horgászott. Forgattunk egy filmet egyébként mi is erről Sudár Gergővel, ahol egy nagy bajomba hasonló finom kárászos, illetve pontyos pecán próbáltuk tesztelgetni a kettő közti különbséget. Nyilván ahhoz, hogy az ember állást tudjon foglalni, hogy melyik szituációban melyik a jobb, nagyon sok tapasztalatra van szükség, az biztos, hogy a szilikon jóval tartósabb, és az is, hogy jobban ki lehet könnyíteni ugyanazt a horgot, ugyanazzal a csalival, ha szilikonkarikát használunk, szemben a csalitüskével. Viszont lassabb csalizni. Tehát az meg a nagy felbökni meg egy pillanat a csalitüskére, erre viszont macerásabb egy kicsit belerakni. Ezért jó ötlet, amit most láttam, hogy a nálatok is ez a középen egy vájat van, amiben ha belefeszül a karika, akkor onnan nagyon még esélyesen nagyon van leesni. Hát igen, ezzel azért is érdemes foglalkozni, hogy az idei világbajnokságról már kitiltották az élőanyagot teljes egészébe, hogy mi is készültünk, beszélgettünk már erről, hogy a francba lehet majd megoldani a ragasztott csontival való metódozását, ezzel most nem nagyon kell gondolkoznunk, mert egyszerűen kitiltották, és hát nyilván, hogy idei évtől nem, de jövő évtől nekünk is ehhez majd alkalmazkodni kell, mert hát minek gyakoroljuk a csontis horgászatot, hogyha a világbajnokságon nem tudunk ezzel horgászni. Te hogy látod egyébként így a jövőjét a metódozásnak, hogy van még ebbe szerinted olyan lehetőség, ami még kiaknázatlan, vagy már mindent kiaknáztuk, és már csak a nagyon apró kis nüansznyi dolgokkal úgymond egy helybe forgunk, itt lásd ezt a vérzőcsalit is, hogy most visszatértünk a vérzőcsalihoz, lehet, hogy jövőre a pop-up lesz, utána meg a sinking csali lesz majd megint a fölkapott, vagy te hosszabb távra látsz nyilván rá a dolgokra, horgászkiállításokra is biztos többször eljutsz ilyen külföldi dolgokba, hogy várható még szerinted valami nagy robbanása a metódszakákba, technikailag, eszközileg, vagy pedig már kimaxoltuk? Eszközileg biztos, hogy várható, tehát nekünk is van jelenleg folyamatban, lehet, hogy mire ez az adás nyilvános lesz, addigra már kézzelfogható és megvásárolható állapotban, ami biztos, hogy... Spoilerezzünk, mi lesz? Egy metódkosár. Egy távdobó metódkosár, igen. Valahol láttam. Igen, már láthattad, kikerült már róla egy videó Zsolt által. Ez például biztos vagyok benne, hogy nagyon sokaknak meg fogja mozgatni a fantáziáját, hiszen egy olyan hiányosságot lehet majd a segítségével részben kiküszöbölni, amit egyébként nagyon-nagyon sok dobásárán lehetne csak eltüntetni. Tehát biztos vagyok benne, hogy egy 5-10 méter pluszt fog jelenteni mindenkinek a horgászatában, és szerintem... Tehát ugyanolyan dobás technikával, mit tudom én most képes vagyok dobni, maga biztosan azt mondom 100-110 métert, ezzel a kosárral pedig, ha ugyanúgy dobok is, már egy 5-10 méter idézőjelbe garantálta, már hozzátesz a... Igen. És azt gondolom, hogy ilyenek lesznek még a jövőben. Tehát most mi ezen elég sokat dolgoztunk, de nyilván vannak folyamatban még más fejlesztések is, nem csak nálunk, hanem nyilván mindenkinél. A botok egyre jobbak lesznek, a zsinórok egyre vékonyabbak lesznek, tehát ez az apró fejlődés, tehát elég megnézni mondjuk a sportot, mindig megdőlnek a világrekordok, pedig ugyanúgy emberek versenyeztek, mondjuk futásba. Sportban azért ott nekem vannak fenntartásaim a sportban. Igen. Nyilván ezt nem azt tudjuk. Azt hiszem el, hogy 1920-ban volt a 100 méteres síkfutásnak a szintideje, most csak mondok valamit, 12 másodpercben, meg már ilyen 5-6 másodperceknél tartanak, tehát valamennyit biztos lehet javítani technikával, meg edzettséggel, de ott már más is lehet, hogy szükséges. Ezt nem tudom, de azt gondolom, hogy a horgászatban is ez van, hogy mindig lesz egy picit jobb, egy picit vékonyabb, picit erősebb, picit nem tudom. A csalik tekintetében meg szerintem ezek a folyamatok, ugye alapvetően a metódhorgászatot az intenzíven telepített tavakra találták ki, ahol ugyanazokra a halakra horgászunk sok esetben évek óta, és hiába állatok, hiába ösztöllények azért képesek szerintem tanulni, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy rákényszerítik a horgászokat arra, hogy fejlődjenek ők is, változtassanak, és nem kizárt, hogy ehhez majd speciális csalik kellenek, mint például most ezek a csali gyűrűre és tüskére is használható wafterek, úgyhogy
Szerintem sok van még ebben. Nyilván akkora forradalmi újításra már nem biztos, hogy kell számítani, mint magának a metódkosárnak a megjelenése volt, vagy mint mondjuk a wafterek elterjedése, vagy előtte a pop-upok elterjedése, amik mondjuk a süllyedő csalikhoz képest egészen más dimenziót nyitottak, de szerintem még azért van ebben a történetben sok. Ugye nagyon sok filmet is készítesz. Van-e neked olyan filmterved, vagy olyan videó ötleted, ami ott van a tarsolyodban, és időkérdése, vagy hogy meg szeretnéd mindenképpen valósítani, de még nem volt rá lehetőséged? Alapvetően az a nehéz ebben az egész filmezős dologban, hogy minél nagyobb dolgot szeretnél megvalósítani, az annál több idő, és annál nagyobb anyagi ráfordítást kíván meg, és annál nagyobb a kockázata, mert hogyha kimész egy hétre horgászni a Dunára pontyra, és nem jön a ponty, akkor egy az egy hét elment a kukába. Igen. Nyilván én nem tehetem meg például ezt, mert különben nem tudnám elvégezni a feladataimat. Vannak olyanok, akik már megtehetik, és szerencsére meg is teszik, mert élvezettel nézzük ezeket a nagyon extrém filmeket mindannyian, azt gondolom. Én most amiben belevágtam most az elmúlt hetekben, az a versenyzéssel kapcsolatos, tehát a versenynek a rögzítése és filmesítése, a operatőr barátommal, Ricsivel 2 napot rászántunk erre Törökbálinton, nem a legjobb időszakot választottuk ki, mert nyilván mind a 2 nap szakadt az eső, és borzalmasan rossz idő volt, tehát egy kicsit úgy éreztük, hogy lehet, hogy ezt nem most kellett volna elkezdeni, de mindegy, belevágtunk, és most készül éppen még a film, nem láttam még belőle semmit. Van neki egy szép sztoria, meg szerintem nagyon sok olyan dolog elhangzik benne, ami mondjuk azoknak nagy segítség lesz, akik szeretnének elkezdeni versenyezni, tehát gyakorlatilag az egész napomat végig lehet követni onnan, hogy megérkeztem a vízpartra, kajakeverés, sorsolás, eligazítás, pakolás, limit, tehát hogy mivel jár ez az egész procedúra, meg azzal is, hogy mi van akkor, hogyha nem minden úgy alakul, ahogy ezt kitalálod, mert nyilván nem úgy alakult, tehát természetesen nem volt könnyű verseny egyik sem. Erre nagyon kíváncsi leszek, hogy milyen lesz a fogadtatása, főleg úgy, hogy az eredmény az nagyon nem úgy alakult, ahogy én azt szerettem volna, tehát ki volt már találva, hogy majd milyen jó lesz, hogy ott fölállok, felmutatom a kupát, hát nem kellett ilyet csinálni. Nem feltétlen baj, én szerintem. Nem tudom, én szerintem ez így nagyon... Ez sokkal jobb szerintem, hogyha nincs eredmény, és akkor azt látom egy versenyzőnél, hogy kapar, hogy küzd, hogy próbál ki új dolgokat, hogy kockáztat, hogy mégiscsak odaérjen. Nem feltétlen kell. Angol videókat ajánlom figyelmetbe. Azok inspirálták. Csinálják ezt úgy, hogy ott letesz magára 3 GoPro kamerát, és akkor végig dumálja az 5 óra, hogy bírnak annyit pofázni. Egyfolytában dumálnak, és akkor fogja, én is néha így végignézem, és akkor nem mondom, jönnek mérlegelni, a hanyadik lett. Se hanyadik, de mégis, amit csinál a srác, az baromi tanulságos amúgy. Nem minden esetben átültethető a magyar viszont. Persze. Nem, ez egy nagy fa, amibe belevágtam most ezzel a fejszímet, mondom, nagyon ambivalens érzéseim vannak vele kapcsolatban, mert nyilván maga az, hogy én ezt nagyon nem így képzeltem el, ahogy alakult, ez elveszi a kedvemet, de egyébként meg nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy majd mit reagálnak rá az emberek, úgyhogy hamarosan meglátjuk, szerintem nem tudom, 2-3 hét múlva ez kiderül és kikerül, és majd a visszajelzések függvényében döntök arról, hogy ezt van értelme folytatni, vagy sem. Nyilván azt is szem előtt kell tartani, hogy most akkor vagy versenyzel, vagy videózol, a kettő az nagyon nehezen összeegyeztethető, tehát az nem kérdés, hogy az eredmény rovására megy, hogyha az ember ezzel foglalkozik, de azt gondolom, hogy ez egy olyan piaci rés ebben a tartalomgyártásban, amit még úgy Magyarországon nem annyira töltött be senki, legalábbis így húzamosabb ideig. Én már nagyon sok videót készítettem a versenyeimről utólag, hogy hogyan horgáztam, azokkal kapcsolatban nagyon kedvezőek a visszajelzések, de nyilván az egy olyan szempontból megrendezett dolog, hogy ott rákészülök a mondókámra, hogyha nem úgy sikerül a dobás, akkor bedobom még egyszer, tehát hogy abban ott ugye ilyen dolgokat el lehet követni, meg ott van rá az egész nap, hogy összeálljon ez a 24 perc, hát a versenyen ez nagyon nem így van, tehát ott, hogyha a mondóka közben húzza és elmegy a hal, akkor kénytelen vagyok anyázni egy nagyot, meg ilyesmi, úgyhogy meglátjuk. Ez most egyébként mozgatja a fantáziámat, de nem egyszerű. Én csináltam egy ilyen videót a csatornámra, még a legelső videó, még talán amikor elkezdtem, az első videók között van egy ilyen, hogy a villantó tóra mentem el horgászni, és pont az angolok kapcsán így csináltam egy ilyen verseny közbeni videót, ami egyébként nagyon-nagyon jó fogadtatása volt, igen.
A másik dolog, ami még meglepő volt nekem, az egyik olyan videóm, amikor elmentem horgászni, és az ég egyadt a világon semmit nem fogtam, de annál többet szívtam, mert esett a hó, meg volt ott minden, borzalmas peca volt, nem fogtam semmit, gondolkoztam én is rajta, hogy csináljak-e belőle, vagy elmondom, felteszem, elmondom, ilyen is van. És rengetegen tetszésüket fejezték ki, hogy az végre van már valami taszi, aki bemeri vállalni azt, hogy nem mindig 100 tonna halat fog, hanem betlizik. Mert igen, a horgászat az ilyen, hogy betlizés van. Te milyen horgász vagy? Ugye a filmjeidben én azt látom, hogy nem az a jellemző rád, hogy 150 kiló halat mutogassál állandóan, hanem pár halat megmutatsz, és ennyi. Te erről hogy vélekedsz egyébként, hogy szerinted attól hiteles egy videós bemutató, vagy egy horgász, hogyha nagy zsákmányra tesz szert, és akkor ott hömpölyög a hal, vagy pedig inkább azt mondod, hogy te arra helyezed a hangsúlyt, hogy inkább a tartalom legyen meg, hozzá legyen egy-két halasszisztensnek? Sokkal inkább utóbbi, tehát nyilván mint márkaképviselő nekem kettős feladatom van ezekkel a videókkal. Az egyik az, hogy valamilyen szinten a termékeket be kell mutatni használat közben, hiszen ez egy nagyon fontos marketingeszköz, aki más mond, az hazudik, mint márkaképviselő. Viszont anélkül, hogy értékes információkat adjál át, szerintem hosszú távon nem lehet sem hitelesnek, sem érdekesnek maradni, úgyhogy megpróbálom általában ezeket a videókat úgy felépíteni, hogy valami központi elem köré szőni úgy a termékeket, úgy a mondókát, de a cél az, hogy tudást adjak át. Tehát mindig szeretnék valamit adni a horgászoknak, azoknak, akik megnézik a videót. Azt gondolom, hogy az egyik legproduktívabb horgász vagyok Magyarországon, sőt azt is megmerem kockáztatni, hogy a legproduktívabb, hogy én csinálom a legtöbb videót. Tavaly összeszámoltam, több mint 200 videót csináltam, ebben benne van nagyjából minden, tehát minden munkanapra jut egy videó, ez nem könnyű, meg nem kevés. Hogy tudod megvalósítani? Mert azért nem ennyit dolgozol, nem ennyit videózol. Nem. Versenyzel, dolgozol is. Igen. Közben. Egy nap akár 2-3 videót is leforgattok? Vagy? Előfordul, így van. De azt próbálom szem előtt tartani, hogy ezeknek legyen valami értelme is tényleg, tehát nem csak, hogy letoljam az emberek torkán azt, hogy vitt az új csali, vedd meg, légy szíves, mert nekem akkor jó lesz, ha megveszed, hanem itt az új csali, és ezt úgy fogod tudni kamatoztatni a saját horgászataidon, hogy meg akkor használd ezt, hogyha ilyen meg olyan helyzettel találtad magad szemben. Én hiszem, hogy így lehet hosszú távon hitelesnek maradni, és erre próbálok a leginkább vigyázni, hogy hiteles maradjak. Tehát volt már olyan, hogy például én is felvállaltam ilyen nullázást, amit te mondtál. Versenyen én életemben most nulláztam először idén, olyan mondtam, a jó szériában vagyok, és én is készítettem erről egy videót, és nagyon meglepődtem én is a fogadtatásán, hogy azt hittem, hogy majd itt inkább előbújnak a fotáluszárok, hogy hát tudtam én, hogy te nem vagy olyan jó horgász, de inkább azt kaptam, hogy tök jó, hogy felvállaltad, mert így legalább már én se érzem magam szarul, ha nullázok. Hát van ilyen, hát most tudja mindenki, hogy ez benne van a pakliban. Említetted a fotelhuszárokat, és ugye két adással ezelőtt Gábor volt a vendégem, és ugye ővele beszélgettem erről, hogy nagyon-nagyon sok negatív impulzus is éri ezzel kapcsolatban. Veled mi a helyzet, hiszen azt is elmondom már, akkor már a Gábort így ide idéztem, úgymond, hogy mikor beszélgettem vele arról, hogy mondom, ott van a recept, hogy kell ezt csinálni, hiszen te mutatod, hogy kell ezt csinálni, hogy van-e olyan, aki ezt jól adoptálta, és akkor ő a te nevedet mondta. Nem tudom, hogy az adásban hangzott ezzel, vagy csak... Szerintem nem, mert nem vettem észre, végighallgattam én. Akkor így, mikor így egymással beszélgettünk utána, akkor ő mondta ezt, hogy igen, a Szabó Bence az egyetlen olyan ember, vagy versenyző, vagy horgász, akit most így lát a social médiába, aki azt a fajta tudatosságot, amit ő is beleépített a dolgaiba, tudta vinni. És ugye ez azt is jelenti, hogy sokan követnek téged. De mennyi követőd van így TikTokon? Kiemelkedő vagy? Hát nem tudom, hogy kiemelkedő, a TikTokon ilyen 21-22 ezer van most. Nekem az a felület, ahol mint Szabó Bence kommunikálok. A többinél cégként. Igen, ott a Benzermix Hungary oldalon is nagyjából 22 ezer, a YouTube csatornánkon 20 000. De ott... Feliratkozó számot mondod? Igen, követő per feliratkozó. Igen. Azok jó. És ére téged ilyen negatív impulzus, vagy rád ez nem jellemző? Én megmondom őszintén, hogy szerintem nem annyi, mint amennyi egyébként ennyi követővel érhetne. Tehát sokszor érzem azt, hogy az, ahogy én ezt próbálom csinálgatni, meg menedzselgetni, ez tényleg egyébként tetszik az embereknek, és hogyha nem is tetszik, akkor sem vált ki belőlük ilyen bicskanyitogató
effektust, és nem kezdenek el azonnal fröcsögni valamit. Nyilván vannak ilyenek, tehát nem mondom, hogy nincsenek, de azért nem... Most meg, hogy van ellenséged neked is. Biztos van, persze, de nem szokott ez napi szinten előfordulni. Tehát, hogyha kapok egy nagyon csúnya és egyébként megalapozatlan hozzászólást, akkor azért azt megjegyzem, és mondjuk az elmúlt 1-2 hétben biztosan nem volt ilyen, mert akkor most emlékeznék rá. Most mondod, hogy megjegyzed ezt, olyan értelemben is megjegyzed, hogy rosszul esik, és akkor azon így morfondírozol, vagy alapvetően azt nézed inkább, hogy ki mondta, nem az, hogy mit mondott? Régebben jobban a lelkemre vettem ezeket, mostanában nem. Van egy-kettő, tehát főleg amikor mondjuk a magyar bajnoki címem kapcsán csináltam valami tartalmat, és akkor írt egy illető egy ilyen nagyon-nagyon-nagyon bántó hozzászólást. Nem tudom már felidézni, mert már most egy pár hónapja volt, de az például így nagyon megmaradt, hogy basszus, hát csak elmondtam, hogy csináltam, és akkor szerintem amúgy tök sokan horgásznak ott ezen a maconkai 2-es tározón, hát ha te nem horgászol ott, akkor görges tovább, de azok, akik ott pecáznak, biztos tudnak belőle valamit tanulni, vagy ellesni, mert azért szerintem az önmagáért beszél, hogyha valaki megnyer egy ilyen 8 fordulós versenyt. Tehát az például, amikor nagyon komoly teljesítmény után érkezik egy teljesen alaptalan és jogtalan hozzászólás, azt a szívemre veszem, de most ha valaki beszól azért, hogy miért mutatok kockatavi pontyot a 18 kilós Dunai Amúr meg 100 kilós Harcsa helyett, azok úgy leperegnek, tehát azokkal nem foglalkozom. Igazából a delete gomb az nálunk van. Amíg ez így van, addig ezeket lehet kezelni. De egyébként, hogyha építő jellegű kritika érkezik, mert erre is volt már azért sokszor példa, azokat megpróbálom megfogadni, és a későbbiekben szem előtt tartani. Te hogy látod ezt a kocka, és mondtad egy kockató versus vadvíz, bár ugye a Gábor ezt is megkerülez, de a vadvízet. Amúgy egyébként, amit így elmondott, és így elmorforníroztam én is rajta, amúgy tök igaz. Van benne valami biztos, igen. Tehát most ugye voltam én is hétvégén ezen a halakkal őrök napján, így a Tiszafüreden ott egy gyönyörű holtánk mellett volt, és volt látványtelepítés, ugye. Hát ott is egy, nem tudom már hány mázsapontyot engedtünk bele. Na most, bakke, hát most az mitől különb az a holtág? Jó, természetes környezet, meg sokkal szebb nyilván, mint egy kockató. De te hogy éled meg ezt, vagy hogy látod te ezt a kockató versus, nevezzük akkor most azért mi vadvíznek effektust? Én alapvetően már azt nem értem, hogy miért merül fel egyáltalán valakiben, hogy azért beszóljon valakinek, mert más jellegű vizen horgászik. Hát szerintem pont ez a legszebb a horgászatban, hogy mindenki megtalálja a számítását. Aki arra vágyik, hogy kimenjen a vízpartra, és feküdjön 3 napig, hát ha fog egy halat, az is kimehet, és az is, aki szeretne 200 kilót fogni 5 óra alatt, mert már ilyen is van. Szerintem egyik sem ér többet, mint a másik. Ahhoz, hogy te vadvízen nagy halat fogjál, ahhoz oda kell kijárni nagyon sokat, és nagyon sok energiát beleölni. Ahhoz, hogy a kockatavon 200 kilót fogjál, ahhoz meg oda kell kijárni nagyon sokat, és azt a fajta horgászatot kell megtanulni és begyakorolni. Az én szememben az ég egyet a világon semmi különbség nincs a kettő között. Szerintem mind a kettő ugyanolyan értékes, ugyanúgy megvannak a nehézségei, megvannak a kihívásai. Én is volt már, hogy kimentem a Dunára, leültem, és 30 dobásból fogtam 30 márnát. Nem hiszem, hogy annyira jól csináltam volna, hogy azok a márnák Pozsonyból úsztak fel oda, ahol én horgáztam, hanem azok ott voltak, beleültem, nagyon jó volt. Mint ahogy az is előfordult, hogy jól telepített tavon versenyen nulláztam, ott se hiszem, hogy azért nulláztam, mert elfelejtettem horgászni, hanem azért, mert az meg így alakult. Nekem most az utóbbi 2 versenyen mind a kettőn egy-egy darab halat tudtam zsákmányolni, és mind a kettő víz, olyan víz, ami tudom, hogy mennyi van benne, borzasztó sok, és hát van ilyen. Van ilyen, így van. Van-e neked kedvenc versenypályád, és van-e olyan versenypálya, amire azt mondod, hogy hú, hát azt inkább kerüljük el? Van. Ha metódféder horgászatról beszélünk, akkor most a Plovdivit biztos mondanám kedvencemnek, mert szerintem talán ott az A-szektor, első alszektorát leszámítva 100%-osan egyenletes, igazi jó verseny, ha arra kell horgászni, nem az dönt, hogy kiakaszt egy nagy halat, hanem jellemzően az nyert, aki a legügyesebben csinálta, és a legtöbb darabot fogta. Ebből a szempontból egyébként a török bálinti pálya is nagy kedvencem, hiszen mondjuk eltekintve a koratavaszi és a későszi versenyektől, ez is egy nagyon egyenletes víz, és szerintem, hogyha 40 fős versenyről beszélünk, akkor szinte bármelyik helyéről lehet tó-egyet horgászni, de említhetném mondjuk a Desedát, féderes horgászat esetében a Deseda a kedvencem.
magában maga a helyszín is így rabulejti az ember, tehát szerintem az egyik legszebb pálya az országban, és most a partalakítási munkálatokat követően szerintem talán 2-3 olyan hely van ott a Kisöbölben, amik nem annyira jók, de egyébként egy szintén nagyon egyenletes pálya lett. Nagyon szerencsések vagyunk szerintem, így magyarok, tehát amúgy annyi jó pályánk van, hogy olyat nehéz mondani, amit nem kedvelek. Nyilván van ilyen, de többet kell gondolkodnom rajta, mint hogyha a kedvencemet kellene megnevezni. Nagyon szeretem látóképet is, az Alcsit is, úgyhogy... Mi az, amit nem szeretsz? Azt mondjuk. Igen. Mondjuk ki. Hát, hogyha a Kunságira írnak ki valamilyen Federer versenyt, akkor azért nem mondom, hogy a jó kedv lesz rajta múrrá. Nagyon technikás peca, meg nagyon nehéz peca, nagyon nehéz pálya, kevés hal van, nagyon költséges, és nagyon sokat kell mondjuk a csalikkal is szarakodni ahhoz, hogy még vasárnapra is legyen szúnyog, és lehet, hogy vasárnap kell majd először szúnyog, mert addig csak balira horgásztál, úgyhogy ez egy nagyon-nagyon összetett és rendkívül megterhelő pálya, hogyha lehet ezt így mondani. Ha metódról beszélünk, akkor pedig én azokat a tavakat nem szeretem, amik nagyon helyfüggőek és relatíve kicsik. Kénytelen vagyok az ezüstavat mondani, mert ott mondjuk egy bajnoki címet ott hagytam, amikor horgáztam a döntőben a 10-est. Biztos, hogy horgászhattam volna attól jobbat, nem szeretném a helyre fogni, de ez egy annyira rossz élmény, hogy oda nem nagyon fogok többet szívesen menni versenyezni, ebben biztos vagyok. Vagy mondjuk a Palotavárosi tavat se nagyon szeretem, hogyha több fordulós versenyről van szó, gyakran járok oda egyébként ilyen egynapos versenyekre, ott nyilván tudomásul veszi az ember, hogyha nem úgy sikerült, ennek tudatában nevez be, de hogyha muszáj oda menni, és tudod, hogy a 4 fordulóból lehet, hogy elég egy rossz hely, és oda a verseny, akkor azt így nehezebb azért elfogadni. De azt gondolom, hogy jó pályákon vannak az OB-k, és tényleg nagyon sok olyan vízünk van, ahol rendkívül jó versenyeket lehet rendezni. Ja, még Szegedet nem is mondtam nyilván, a Mekkáját a hazai versenysportnak. Desedával kapcsolatban jó hírem van, mert ha minden igaz, akkor fogjuk tovább bővíteni majd a pályát, tehát abból egy nagyon-nagyon szép világszintű versenypálya fog valóban majd szerintem kialakulni. A Szabó Bencét, ugye 29 éves vagy, nem sokára már 30. Mik a terveid a jövőre nézve? Tehát, hogyha Gábor azt mondta, hogy 100 éves koráig fog élni, és majd beszélgetünk 100 éves korunkba, amennyiben én megérem. Neked mi a hosszú távú célod? Hova szeretnél elérni? Hogy látod magadat, mit tudom én, 30 év múlva? Hát 30 év múlva én egy vidéki nagykertes házban látom magam, ahogy a kedvesemmel üldögélek, és ahogy az unokák szaladják ott körülöttünk. Hát akár még az is lehet, bár nem, soha nem dohányoztam, meg nem is tervezem, de lehet, hogy majd akkor kipróbálom. Állatokkal, növényekkel és csönddel körülvéve leginkább. Rövidebb távon nyilván a horgászversenyzés az szerves részét teszi ki még a középtávú terveimnek biztosan. Ugye Walter Tamás szokta mondani, hogy a versenyzők 40 éves koruk környékén vannak a csúcson, erre azért most már egyre többen rácáfolnak, de biztos, hogy ez azért valószínűleg így van. Úgyhogy még egy 5-10 évig mindenképpen szeretném ezt az egészet teljes gázzal csinálni. Hogyha esetleg a családi helyzet úgy alakul, hogy lesz családi helyzet, akkor természetesen kész vagyok hátrább lépni. De ameddig nem, addig szeretném mindkét szakágat művelni. Vannak olyan céljaim, amiket szeretnék megvalósítani, főleg ugye Feder szakákban, metód szakákban. Egyéni világbajnoki címen kívül már mindent megnyertem, amit lehet. Hazai klub, hazai egyéni csapat, világbajnokság, és ugye az egyéni arany az nincs még. Lehet, hogy nem is lesz, de azért még hátha. Federben viszont még nagyon sok minden előttem áll, ott 2 darab bronzérmem van egyéni bajnokságról, és 2 ezüst és 1 bronzérmem a klubbajnokságról. 2-szer horgáztam klub VB-n, 1-szer nemzetek világbajnokságán, tehát ott még nagyon sokat szeretnék bizonyítani, és még ott szerintem kell is bizonyítanom. Jó lenne magyar bajnokságot nyerni. A legjobb az lenne, hogyha megnyernénk a klub magyar bajnokságot, az hát talán az a legnagyobb célom így, amit szeretnék elérni a barátaimmal, ezt a nagyon erős Maros Valterlan csapatot, hogyha egyszer meg tudnánk verni, szerintem az óriási dolog lenne, tehát szakmailag attól nehezen tudok mondani nagyobb dolgot. Nyilván a világbajnoki címek megítélése más, de ezt úgy szakmailag, hogy ami nekem, mint mondjuk csapatvezető és horgász célom lehet, az szerintem ez a legnagyobb szakmailag. És igazából élvezni ezt az egészet, tehát
amíg ez megvan, addig biztosan jönnek majd eredmények is, hiszen a munkát én bele fogom rakni, ha pedig egyszer úgy érzem, hogy már nem ezt tesz boldoggá, hanem én is szeretnék mondjuk a Dunán 1 hétig nagypontra horgászni, akkor remélem, hogy lesz majd rá lehetőségem. Előfordulhat az a dolog, hogy Szabó Bence elengedi a versenyzést, és visszavonul úgymond a versenyzéstől, vagy egyelőre most nem látod ennek a realitását? Annyira versenyző alkat vagyok az élet minden területén, tehát mondjuk itt társasjátékban sem nagyon szeretek veszíteni, meg sokáig nem is tudtam, most már azért tudok, már vagyok annyira érett, de azért régen nem, hogy ezt nagyon nehezen tudom elképzelni. Akkor tudom elképzelni, hogyha valami új szenvedéllyel rabul, de ilyen meg így nincs kilátásba, úgyhogy hát nehezen tudom elképzelni, ne versenyezzek. Szerintem leszek én még Masters Fader OB-n, meg Masters Fader VB-n esetleg. Erre voltam kíváncsi, mert mondtad, hogy 60 éves korodban jószág, meg állatok, minden. Amellett azért Leon volt. de lehet pecázgatni azért mellette szerint. Jó, hát én nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést. Én azt gondolom, hogy te is az a vendégem voltál, akitől azért nagyon sok mindent lehetett tanulni, és hát a sorok között érdemes olvasni, mert azért szerintem nagyon sok minden ott bújik meg, és hát köszönöm még egyszer, hogy eljöttél hozzám, én szerintem egy nagyon jót beszélgettünk, egy kicsit jobban megismerhettelek én is téged is, hát azt gondolom, hogy a nézők, hallgatók is, úgyhogy neked nagyon sok sikert kívánok a jövőre nézve, különösen a metódszakákban, mert ugye ott együtt megyünk, ez a világbajnoki címet, kicsit önző módon kívánok neked csapatban és akár egyéniben is váljon valóra az álmod, és hát amit mondtál a Maros Valterland csapattal kapcsolatban is, ami neked egy saját szakmai célod, kívánom, hogy az is valósuljon meg, és most ezt nem azért mondom, hogy nekik rosszat. Nem, és azért mondtam, hanem mert tényleg ez egy nagy dolog lenne. Köszönöm szépen, Csabi, a lehetőséget, én is élveztem a beszélgetést. Ti pedig, hát ha még nem iratkoztatok fel, akkor iratkozzatok fel a csatornára, és hát köszönöm szépen még egyszer az Wire Podcast stúdiónak a lehetőséget, hogy ez az adás elkészülhetett. Kövessétek a Haladót, kövessétek Bencét is a TikTokon, Instán, Benzármixen, YouTube-on, Facebookon, ahol csak van a social media felület, mindenhol kövessétek Bencét, illetve az általa képviselt céget, márkát, és hát szurkoljatok neki, illetve hát a magyar csapatnak is majd a világbajnokságon Portugáliába. Lehet, hogy azután még majd leülünk egyet beszélgetni. Sziasztok!